vendégeink elhelyezkedtek, akkor bele is a kellős közepébe. Mutatkozzak be, Horváth Csaba vagyok. Tehetséggondozó a mai napon, és egyébként egy baloldali politikus. De a mai szerepköröm az ennek a beszélgetésnek a vezetése, ahol én inkább csak kérdezek, és az itt lévő vendégek fogják megosztani velünk a mai fontos kérdésben a gondolataikat. A legfontosabb, hogy a Városért Egyesület, aminek a szervezésében ma találkozunk, az fontos közéleti témákat vet fel, legutóbb éppen a közbiztonság, korábban egészségügy, oktatás, mert csupa ilyen sikertörténet, ami hasonló ez a témához, tehát könnyű kímélő, amiben azt gondolom, hogy majd lassan újra visszatérhetünk bizonyos alapkérdésekre, mert hát nem jutottunk tovább, tehát ebben is érdemes. De így most a 13. esemény után, ez a második évfolyam, aminek a beszélgetése maga a tehetség, ez a témája, és hogy akkor kezdjük rögtön a fogalmi meghatározással. Tehetségnek azt nevezzük, aki többet tud, mint amit tanult. Na hát innen fogjuk kezdeni, de előtte szeretném bemutatni akkor így az ülési sorrendben tőlem távolabbról az első, Simon György urat, akit régről ismerek, és egyébként a Day One Capital nevű cég, amely hát a témába vágó együttműködést folytat fiatal tehetséges emberekkel, de erről majd bővebben. Mellette ülő ifjú hölgy, Raj Ráhel, aki egyébként az év szokásza díjat is megnyerte. Talán róla sem kell sokkal többet tudni, mint az, hogy egy híres cukrász, és hát majd a többit ő, hogy hogyan jutott el a tehetségből a mai állapotba. Mellette Erdélyi Zsolt, a saját felvezetőjének megfelelően, Horányi László, a Technopolitan ZRT vezérigazgatója, és Csala Kriszta, a Design Terminál konzultációs és mentor programjának a vezetője. Akkor rögtön két mondatot hadd tegyek, hogy a mai beszélgetésünk az jó részt a jövőről szól, ha már startupról és tehetséggondozásról beszélünk, akkor ez nyilvánvaló. Ez abból a szempontból is érdekes, hogy hogyan tud egy város életéhez hozzájárulni, hogyha a tehetséges emberek a tehetségüknek megfelelően ezt kiaknázzák. A mai beszélgetésünk témája az is lesz, hogy mit kell kapniuk, milyen segítséget, milyen támogatást, milyen együttműködést, akár egy várostól, akár egy államtól, akár a civil és befektetői szférától, hogy a tehetségük az valóban kibontakozzon, és mondjuk egy sikeres cukrásznak mondjuk ne CBA bolti eladóként kelljen dolgoznia, mert hogy akkor a tehetségéből senki sem profitál. Ez neki is rossz, meg annak is rossz, aki elszenvedi ezt a helyzetet. Tehát ezért is fontos, hogy ha már tudomásom szerint viszonylag kevés aranybányánk és gyémántbányánk van itt Budapest közigazgatási határain belül, már a klasszikus értelemben vett gyémántbánya, de viszont tehetségeink meg vannak. És hát a mai beszélgetés az arra irányul, hogy akkor ezt a tehetséget hogyan aknázzuk ki, hogyan válhat egyébként Budapest valódi tehetséggondozó várossá, hogyan válhat Smart City-vé, ami egy nagyon különös kifejezés. Bár sokat szeretünk erről a kifejezésről beszélni, de azt gondolom, hogy még nagyon messze vagyunk attól, hogy magunkat, mint Budapestet Smart City-nek mondjuk, de ez akár a beruházások, befektetések és mondjuk az intelligens közlekedés szervezési és infrastrukturális megoldások terén nyilvánvalóan sok munkát igényel még. De hogy egyáltalán hogyan? És tulajdonképpen erről szeretném kérdezni, most mindjárt az első körrel összekötve ebben interjúolnám meg a felkért vendégeinket, hogy beszélnek arról, hogy mennyire tartják, látják Budapestet, az országot jó értelemben vett inkubátornak, bölcsőnek, ahol a tehetségnek van lehetősége kibontakozni, és egyáltalán mit kell tudni erről. Akkor innen
Üdvözlök mindenkit! Köszönöm a felvezetést. Igazából én a sűrűjében vagyok ennek az egész történetnek, mert pont egy inkubátornak dolgozom, tehát a Design Terminál egyik tevékenység az pontosan a konzultációs és mentor program által egy inkubációs tevékenység. Mi fiatal tehetségekkel dolgozunk 3 területen, ez design, city és tech, szép magyarul. Tehát formatervezőkkel, divattervezőkkel, elsősorban technológiai startupokkal, illetve bármilyen a városhoz kapcsolódó design ötlet vagy technológiai ötlet kifejlesztésében segítünk azoknak, akik részt vesznek a mi szolgáltatásainkban. És abszolút úgy gondolom, hogy Budapesten rengeteg tehetség van, akik egyre jobb lehetőségekkel rendelkeznek, egyre inkább ki tudnak bontakozni, és tehát a programunk során évente 100 vállalkozással konzultálunk, illetve a mentorprogramban is 15 vállalkozás vesz részt minden szemeszterben, és abszolút nemzetközi sikereket érnek el. Illetve nekünk is az a célunk velük, hogy egy újabb, hát ha nem is prezit, de legalábbis sikertörténeteket csináljunk belőlük. Úgyhogy én ezt abszolút pozitívan látom, ezt a helyzetet. Köszönöm szépen. Én a felkonferálás szerint a Technopolitan ZRT vezérigazgatójaként vagyok itt, meg még úgy talán más minőségem miatt is. Ez nem olyan régóta indítottuk el, a Műegyetemhez kapcsolódóan ez egy magáncég, egy magyar-finn vegyes vállalat, ami szintén valamiféle olyan modellt próbál itt Magyarországon működtetni, ami a egyetemi hallgatóknak azt a tudását, meg készségeit próbálja fejleszteni, ami abban áll, hogy hogyan lehet teamben dolgozni, hogyan lehet valódi céges problémákat már hallgatóként is megoldani, és aztán ebből vagy saját startupot indítani, vagy a céggel valamit kezdeni. Tehát, hogy egy kicsit ezt a vállalkozói szellemet, ennek van egy ilyen szép angol kifejezése, ami a francia, hogy entrepreneurship. Tehát, hogy ez egy nagyon fontos része ennek az egész dolognak, hogy a tehetséget azt sokszor hangsúlyozzuk, és ez nagyon fontos, meg egy picit nekem az is az érzésem, hogy túl is hangsúlyozzuk, meg az ötleteket is nagyon szeretjük mondogatni, hogy milyen ötletes nép a magyar, meg mennyi sok ötletünk van, meg fiataloknak mennyi sok ötlete van, de azért azt tudni kell, hogy se a tehetség, se az ötlet az önmagában nem elég, és hogy nagyon sokféle becslés van, hogy körülbelül ezek milyen arányban szükségesek. Nem fog eszembe jutni, de valamelyik elég híres előadóművész mondta azt, hogy zenei előadóművész mondta azt, hogy hát a tehetség az mondjuk 2% és 98% a munka és a szorgalom. Kétségtelen, hogyha nincs meg a tehetség, akkor munkával és szorgalommal is sok mindent el lehet érni, de nem valószínű, hogy nagyon kiugró dolgokat. Csak egy picit ezt túl hangsúlyozzuk. Tehát, hogy ami viszont egy kicsit hiányzik, és ez benne van az egész magyar oktatástól és közszellemtől kezdve mindenben, hogy ez az igazi vállalkozói lét és az igazi vállalkozói szellem az nem elég erős, és nagyon hiányzik mindenhonnan. Erdélyi Zsoltnak hívnak, és igen. Én 21 éve kommunikációs beruházásokat menedzselek, amiknek egy nagyon nagy és látható része egy bazinagy reklámkampány általában, de korán sem ebből áll csak a munkám. Ilyetén módon, vagy ilyen, nem tudom, van ilyen mondat,
Én elvégül nagyon sok tehetséggel dolgozom, és nagyon sok tehetséggel találkozom. Így rögtön az elején próbálok hőmérsékletet tanítani, jó, mert nekem tényleg 30 perc a verbális fékútam. Tehát, hogyha most abba hagyom, akkor szünetre pont. Én azt gondolom, elsősorban számos véleményem van erről, tehát hogy kéne a tehetségnek és ezeknek a dolgoknak így valahogy így feljönni legalább a felszínre. De azt gondolom, hogy ez nagyon fontos leszögezni, hogy a tehetség az nem a tudás. Nagyon sok mindent összekeverünk mindennel, ebben a hazában minden magasépítésű autót jeepnek hívnak, és hogyha valaki a televízió képernyőjére kerül, az nem csak ismerté válik, hanem azonnal elismerté, ami szerintem egy végletes hiba. Én azt gondolom, hogy a tehetség az a tehetség, de nem összekeverendő a tudással. Én nagyon sok olyan emberrel dolgozom, akik egyáltalán nem tehetségesek, viszont megszereztek egy tudást, mert a tudást azt sem átadni lehet, a tudást azt csak megszerezni lehet, és nem pedig átadni valakinek. A tudás az nem tudom, hogy egyetértettek-e velem, majd ez később kiderül. A tudás az nagyon vacakul, rosszul kihasznált sikerekből, és nagyon jó feldolgozott kudarcokból, és az illető szakterületen történő alapos ismeretekből áll, és mindezeknek a gyakorlásából. Ebben benne van az is, hogy az embernek már volt kudarca, volt sikere, és egyébként meg ért is hozzá, amit csinál. Ha ehhez tehetség társul, az kiváló. De az, hogy tehetségeket önmagában gondozzunk, én nem tudom, mindenki valahol visszavásárolja a lelkiismeretét, én a saját pénzemből szoktam visszavásárolni, és szponzorálok, és támogatok, és megveszem, és kifizetem. De azt gondolom, hogy önmagában a tehetség gondozásnak, ahogyan hívjuk, és a beszélt nyelv az mindenről jól árulkodik, annak különösebben értelme nincsen, mert a tehetségben nem ez tudás, és nem ez belőle eredmény. Hát így, akkor én itt pattogtam egyet, jó? Igen, azt gondolom, hogy az, hogy itt vagyok, az valószínűleg annak köszönhető, aminek úgymond nagyon örülök, hogy ahogy eljutottam oda, ahol most tartok, hogy itt ülhetek, és erről beszélhetek, hogy évcukrásza lettem, és sikereket értem el. Egy hihetetlen történet, mert ugye az egész úgy kezdődött, hogy divattervezőnek tanultam. És egy lelkes fiatal csaj voltam, aki azt gondolta, hogy majd sodorja az élet, és egyszer csak lesz valamiből megmutathatja, hogy mit tud és hogyan tud szerepelni. És azt kell, hogy mondjam, hogy amiért nagyon nyugodt vagyok, hogy ha visszatekintek, és most így el is gondolkodtam ezen, nagyobb külső segítség nem volt abban, hogy ott tartsak, ahol most a cukrászdámmal, a torta.hu-val, a kis cégemmel és a tortatervező mi voltammal vagyok, hanem igazából tényleg a borzasztó sok munka, tanulás és idő, amit ráfordítottam, az juttatott el ide. És ez nagyon izgalmas és elgondolkodtató. És igen nagy boldogsággal tölt el, most például beválasztottak a 2015 példaképei közé, és azt hiszem, hogy ez azért megnyugtató, mert valóban remélhetőleg tudok olyan példát mutatni, hogy hihetetlen sok munkával, kitartással és lelkesedéssel el lehet jutni valahova. Valóban úgy, hogy annyit tudtam, hogy minden érdekel, ami stílus, ami érdekes, ami bármi olyan alkotással kapcsolatos. És hát belegondolni, és hihetetlen vidám, hogy 20 évesen kezdtem, mert tudtam azt, hogy bennülök egy főiskolán, az nem feltétlenül elégíti ki azt a hihetetlen energiát, ami bennem van. És amikor visszagondolok, hogy te jó ég 15 éve csinálom már az üzletet, az mindig kicsit el is rémiszt, hogy így úristen 15 éve én már komoly dolgot csináltam, vagy egyáltalán bármit. És való igaz, hogy fölkeltem, és a cukrászdába belepottyantam, és takarítottam, mosogattam, kiszolgáltam, hajnalban sütöttem, ha úgy adta az élet,
És folyamatosan alakult ki az, hogy ami így volt bennem, egy gondolat, vagy az, hogy tájékozottam a világban, hogy mit lehet ebből kihozni, hogy az ember egy cukrászdában van, és tortákat készít, hogy abban több van, és megmutathatom magam, és egy úgymond örökséget, vagy egy ajándékot, amit kaptam, hogy lehetőségem volt egy cukrászdát vezetni. 20 évesen bővület a gondolat is. Abból ki tudtam hozni azt, hogy saját magam alakjára formáltam, és ebben a pillanatban mondhatom azt, hogy tortatervező vagyok, ami nem volt Magyarországon talán még kimondva, illetve hogy a tortákat egy újfajta módon mutattam, megjelenítem meg, hogy a flótnit elvihettem egy olyan szintre, amivel azt gondolom, hogy többet teszek, mint süteménysütők, hanem így viccesen azt szoktam mondani, hogy a zsidóság nagykövete, és ezáltal ismertettem meg, mutatom meg, szerettetem meg a kultúránkat, és ezzel valamit talán teszek. Tehát az édesapám nyomában aprócskán szegődni. Illetve tényleg az, hogy folyamatosan valamit mutatni, biztatni esetleg fiatalokat, hogy lehet valamit tenni, ha tényleg így szorgalmas vagy, és szereted, és élvezed, amit csinálsz. Vagy lehet úgy élni, hogy szívesen kelek föl, és boldog vagyok, hogy hogyan telnek a napjaim. Igen. Van saját is. Ja, Be kell kapcsolni. Vers következik. Én azzal foglalkozom befektetőként, hogy pénzt adok embereknek, hogy építsenek egy sikeres vállalkozást, és a végén nekem több pénzt adjanak vissza sokkal. De ezért egy nagyon nagy kockázatot vállalunk, hiszen nem ismerjük ezeket az embereket. A többségük ezt a pénzt jól vagy rosszul felhasználja, de nem ad vissza olyan nagyon sok pénzt. De ez egy másik probléma, nem panaszkodni akarok. De ennek a kockázati tőke szakmának, amelynek ráadásul az elmúlt 10 évben kialakult egy sajátos piaca, a startupok piaca, az induló vállalkozások, technológiai vállalkozások piaca, ennek ma az egyik kulcsszava az ötlet meg a tehetség. És majd erre mindjárt visszatérek, de egy kicsit ahhoz akarnék visszatérni, amit a Laci meg a Zsolt mondott. Magyarországon azért tehetségfét is van, tehát mi lánglelkű tehetségeket tanulunk az iskolában. Először Petőfi Sándorról tanulunk, mint egy lánglelkű tehetségről, minden gyerek előbb tanulja meg, mint Arany Jánost, aki egy unalmas öreg bácsi. És mindig azt szoktam mondani, hogy ugyan rendkívül jó költő volt, de tehát mit keresett Segesváron a csatatéren? Ahelyett, hogy tudósított volna arról, ami ott történik, és akkor használta volna a tehetségét, mert akkor olyan leírásuk lenne a második világháborúban, a 48-as szabadságharc csatáiról, amit senki más nem tudott volna megírni. Ehelyett Petőfi, a tipikus magyar tehetség, magára üvöltött a hazáért, a szabadságért, és ilyen cinga alakként berohant az öldöklésbe, ahol aztán ugye azóta is keresi őt a Kazán király, hogy mi lett vele. Tehát a tehetség, a tehetség az nem csak akkor az az érdekesebben, hogyha munka van mögötte, ha szorgalom van mögötte, ha szerencse van mögötte, hanem ha felelősség is van mögötte, és talán ez az a fogalom, amivel a tehetséges ember is kell, hogy kezdjen valamit, és egy városvezetés is kezdjen valamit, vagy az egy intézményvezetés, vagy az a közeg, amelyik azt a nagyon ambiciózus célt tűzi ki maga elé, hogy ő ezt a tehetséget gondozza. És akkor valahogy ekkörül zajlik szerintem. Egy kicsit még egyet tekernék rajta. Ugye én vállalkozásokban szeretek gondolkozni, legyen az kulturális vállalkozás, non-profit vállalkozás, design vállalkozás, kreatív ipari vállalkozás, vagy pénzpiaci vállalkozás. Annak ezerféle tehetsége van. Ha Budapestről van szó, én mindig csak arra tudok gondolni, aki nem olvasta John Lukácsnak az 1900 Budapest című könyvét, szerintem azt kell elolvasni. Ennek a városnak egyetlen ambíciója kellett volna legyen az elmúlt 20 évben, hogy azt a korszakot, amit 67 és 1914 között átélt, ami a város meg a tehetségek szempontjából egy pompás időszak volt, ezt hogyan tudja újra megteremteni. Ezt a lehetőséget puskáztuk el az elmúlt 20 évben, és mondjuk a vállalkozások szempontjából
Ott körülbelül 200 olyan példát lehet találni, ahol nem csak ennek a városnak a nyers tehetség tőkéje dolgozott, hanem egy olyan progresszív és modernista, felelős városvezetést teremtettek körül játszóteret, amelyikben ezek a tehetségek egyébként itthon világsikereket tudtak elérni, amikor elmentek volna. Budapest volt a világ malomipari fővárosa ebben az időben, a világ legnagyobb malomipari koncentráció itt volt, és még mondhatok mást is, amikor ennek vége lett, és 18-ban nem ilyen lett a világ, az összes tehetség elment, ebből lett Hollywood, ebből lett a fotográfia korai korszaka, és még sorolhatnék egy csomó mindent. Úgyhogy valahogy én a felelősség körül keresgélni. De majd legyünk viccesebbek is erről. Igen. Mondjuk Ráhelnek annyival volt jó az indulása, hogy rögtön a kreatív iparba talált. Tehát nyilván a személyiségednek megfelelően azt mondottad, hogy neked a kreatív iparban van keresnivalód. Onnan már csak egy kis kitérőnek tűnik, hogy az ember ruhát tervez kreativitással, vagy pedig olyan műtárgyakat, amit meg is lehet enni. Tehát ebben van olyan óriási különbség? Hát alapvetően valahol igen, nem. Tehát, hogy talán az a szép, vagy az a kulcsa az egésznek, hogyha az ember bárhova leteszik, akkor abba ki tudjon teljesülni, és ki tudja virágoztatni azt, ami benne van. Tehát azt hiszem, hogy az élet ad dolgokat. Most nekem azt adta az élet, hogy tele voltam lelkesedéssel, és pont az édesapám, ami egy nagyon vicces része az életnek, ő volt az, aki azt mondta, hogy te fiam, hallottam egy ilyen iskolát, látom, hogy a falat tele van rajzokkal, ruharajzokkal, van egy ilyen iskola, divattervező iskolának hívják, van-e kedved oda menni? Mondtam, van. Tehát fölvettek, oda mentem. De mégis azt adta az élet igazán, hogy az édesanyámnak jött egy gondolata, hogy egy irodalmi kávéházat szeretne csinálni, ahol beszélgetések vannak, komoly beszélgetések. Na jó, persze ott legyen sütemény is. És itt jöttem én be. És szerintem itt van az érdekesség a dolognak, hogyha van bennem egy csomag, és kapok hozzá egy táncteret, akkor legyen szó arról, hogy irodalmi kávéház és cukormentes sütemények, mert ugye az ilyen adekvát volt, hogy azt készítsük édesapám miatt, akkor eltelik egy kicsi idő, és a torták elkezdenek színesebbek lenni. Láttam a cukrászt, hogy a díszíti, na én ezt tudom jobban, ezt nem így kéne szerintem, hanem másképp. És hirtelen fordul kettőt a világ, és van egy torta szalonom, hát most nem ruhaszalonom, torta szalonom, és Art Deco marcipán képek lógnak a falon, amit konyak témában, mert szeretem a konyakot, és egy konyakos cég szponzorált az első marcipánkép kiállításomat. És a torták éppen, hát most Chanel torták. Vagy éppen, ha nem is az, de mindenképpen személyre szabottak, és boldog vagyok benne, és ugyanúgy megélem azt az életet, amit reméltem, vagy szerettem volna magamnak, és ezt az eszközt kaptam, hogy sütemények. Tehát így szerintem épp az, ki tudja, mit adott volna az élet másképp, más szülőkkel, más módon, valószínűleg abban is megtaláltam volna, hogy tudom ezt a saját arculatomra fordítani, és kiteljesedni benne. Szóval a tehetségipar, startup ipar is sokféleképpen közelíthetjük meg. A szakavatott szakértői ülnek itt az asztalok mellett, és ezért onnan folytatnám, ahol Gyuri abba hagyta, hogy valóban itt az 1880-as évektől volt egy nagyon intenzív tehetségimport, mondjuk a város infrastruktúrális fejlesztésébe, párizsi mintára, német mintára, tehát az akkori idők legjobbjait csábítva ide, akkor lett mondjuk száraz körút és hajózható, meg sok minden, de mindegyikben volt izgalmas rész. Tehát a kérdés az, hogy mindig importálni kell, vagy pedig megtalálható itt a tehetség, a szorgalom, a felelősséggel párosulva. Tehát mi kell ahhoz, és ha erre tudnátok jó példákat, nyilván Ráhelnek egy kicsit könnyebben van a saját példája, tehát hogyha olyan példákat, néhányat csak, hogy ezeket hogy sikerült kiteljesíteni. Tehát, hogy a városi környezetben
inkább bevonzó képessége van egy ilyen városnak, vagy pedig van annyi tehetség egy ekkora városban, hogy tehát magától megjelennek a kreatív, innovatív és tehetséges szereplők és gondolatok és ötletek, és ezért tulajdonképpen a felkarolására vagy észrevételére kell, mert hát azért lássuk be, hogyha valaki tehetséges, szorgalmas, innovatív, kreatív, még mindig kell egy kis szerencse, hogy találkozzon egy olyan szereplővel, aki ezt észrevesz és hajlandó kockáztatni, mert általában egy tehetséges embernek, most akkor egyszerűsítsük le csak a fogalmában nem belegabajodva, egy tehetséges embernek a tehetsége van, általában nincs meg hozzá a tőkéje, tehát az adott esetek többségében nincs meg hozzá a tőkéje, hogy ezt meg is valósítsa egyedül, mindenféle társak nélkül, hogy ezt ti hogy látjátok. Elkezdeni. Egy tehetséges embernek tehetsége van, oké. Mindjárt hallgattuk azt az iskolai igazgatói évnyitót, amikor elmondta, hogy önök mindnyájan valamiben tehetségesek. És ez valószínűleg így is van. A tehetséges embernek, akit mi tehetségesnek szoktunk mondani, mert már egyszer kiderült róla, hogy valamit tud, ambíciója is van. Ambíció is van, fölvegye a gerebjét, valamit meg akar mutatni. Ez az ambíció egyébként önzésből, exhibicionizmusból, ezerféle dologból jöhet, de ez, hogy valamit létre akar hozni. És az a kérdés, hogy ennek milyen a feltételrendszere. 1, 2. Én a legjobban utálom ezt, a mi magyarok különös anyagból vagyunk gyúrva, nekünk annyi Nobel-díjasunk van dolgot, ezt a legkártékonyabb marhaságnak tartom. De esetleg hát, ha valaki nem, azért fogalmazok erősen, mert az szórakoztató. Mert hogy szerintem mindenhol nagyon sok tehetség van, de ne foglalkozzunk a többiekkel. Budapest szerintem 20 évnyi fantáziátlan városvezetés alatt is megmutatta azt, hogy itt elegendő számú tehetség van. Most mondjuk a romkocsma, meg egy csomó ilyen dolog, amit a Prezi mellett szoktak közszerként mondani. Tehát, hogy itt történnek dolgok, amitől ez a város ráadásul, mert a Prezi az egy magánvállalkozás, ez tök meg, ez bárhol lehetne. De a romkocsma műfaj, az ennek a városnak a saját magára kitalált túlélőkészlete, nem tett hozzá semmit, nem volt egy iniciatíva vagy valami. És még 1000 dolgot tudnék mondani, tehát tehetségét biztos, hogy rengeteg van. Az egyetlen kérdés az, hogy hogyan lehet ezt gyorsítani, hogyan lehet ennek az egésznek a vérkeringését, meg a keringését pörgetni, és erre léteznek technikák. Nem a Smart City egyébként a technika, a startup már egy ilyen technika, mert a startup igazából a vállalkozási ösztönt hergeli a polgárban, nem kell feltétlenül a technológiai vállalkozásnak, hanem a lényeges, hogy a vállalkozási ösztönt hergelje. És a vállalkozás számára, ez kulturális kérdés, a vállalkozás számára kell lebontani a piacra lépés korlátai. A harmadik dolog, amit import kell hozzá, a network a legfontosabb ebben az egészben, sokféle ember izgalmas dolgokat szokott csinálni. Budapest per definíció nem egy ilyen hely, az egész országból ide jönnek a tehetségek. Mindenhonnan. Ez egy olyan architektúrájú ország, mindenki. És a legambiciózusabbak egyébként a vidékről bizonyítani akaró emberek, statisztikailag mint pesti születésű termék. De hogy a munkatársaim között általában a legambiciózusabbak többen van. Jönnek és itt a városba akarnak bizonyítani. Az a kérdés, hogy ez a város mit ad hozzá kényszerben, mert például egyébként sokszor a kényszer nagyobb hajtörő lehetőségben, szabályozásban, nem akarom valamát adni. Csatlakoznék az előttem szólalóhoz. Még egy picit tovább vinném ezt a gondolatot, amit mondtál, hogy a vidékiek. Kicsit máshonnan kezdeném. Vannak ilyen startup hubok, úgy hívják a világban, tehát olyan startup központok, amik kiemelkednek. És ezek sose országok, tehát nem az, hogy az Egyesült Államok. Mint ami Izraelnél ugye van, ez a biztos többen ismerik, ez a Startup Nation című könyv, ott egy egész országot pozícionálni, így egy ilyen elég újságírós megfogalmazás. Ott is bizonyos
városok, tehát mondjuk Tel Aviv, az egy startup hub. És akkor mondjuk Európában nem olyan nagyon sok van, például Berlin egy ilyen, meg London, Párizs próbálkozik, és akkor mondjuk Európában körülbelül ennyi, és mondjuk távol-keleten van jó néhány, Hongkong, Szingapúr, stb. Ezek mindig és akkor ugye a Silicon Valley, tehát ezek mindig egy kis területre koncentrálódnak, pont azért, mert nagyon fontos, ez amit Gyuri is mondott, hogy nagyon gazdag interakciós terület legyen ez, nagyon gazdag interakciós potenciálja legyen annak, amiből majd egy ilyen startup hub tud kinőni. Ez egyik. A másik, hogy erre konkrét vizsgálatokat is végeztek, tehát azokon a helyeken, ahol az innováció, a startupok erősek, ezek általában a világnak olyan pontjai, ahol nagyon sokféle ember kerül össze, és nagyon sok bevándorló van, nagyon sok első generációs bevándorló van. Tovább megyek, ugye mondtad, hogy a vidékiek, bizonyos értem ők is vidékiek. Én, amikor még szoftveres cégem volt, jó néhány erdélyi fiatal srácot importáltunk ide, akik messze a legambiciózusabbak voltak, és közülük jó néhányan azóta sikeres, tehát jöttek ide programozóként, és azóta sikeres szoftvercégeik vannak. Sokkal több ambíció volt bennük, mint a budapestiekben. Ezt egyértelműen láttam. És ugyanez van mondjuk a Silicon Valley-ben, ahol a cégalapítóknak körülbelül 30-40%-a nem ott született, sőt nem is Amerikában született. Tehát, hogy ez nagyon fontos, és nem csak a sokféleség, hanem ez a vállalkozói mentalitás szempontjából, hogy aki egy másik helyre elment, ő már egy borzasztó nagy vállalkozást elindított, azt, hogy el fogja kezdeni mondjuk nagyjából a nulláról egy új helyen, tehát benne biztos megvan ez a vállalkozói szellem. Az egész életét erre tette föl, akkor nyilván majd a cégét is valahogy ilyen szemlélettel fogja építeni. Úgyhogy tehát ez nagyon fontos, azért a Budapest, mint a Gyuri mondott, a legvirágzóbb időszakát nézve, hát Budapest lakossága abban az időben megduplázódott, ami nyilván csak lehetett a természetes szapogulattól, hanem, és még csak nem is az akkori Nagy Magyarországról, hanem az egész monarchiából, sőt azon kívülről is vonzotta ide azokat, akik vállalkozni akartak a nagyvárosban. Úgyhogy ez egy nagyon fontos elem, de akkor még egyet hadd tegyek hozzá, az mondjuk az oktatás. Tehát, hogy azért ezeket a startup hubokat, ha megnézzük, ezekben mindenütt nagyon magas színvonalú egyetemek vannak, és én most ez a technológiai vállalkozások szempontjából mondom, tehát, hogy ugye a Silicon Valley például az lényegében, ahol elindult, az a Stanford Egyetem és környékéről indult el. És hogyha egyenként végigvesszük, mindenütt kell egy nagyon-nagyon erős tudományos és oktatási központ, ami önmagában nem elég, meg még attól is függ, hogy mivel foglalkozik egyébként. Tehát ki a Silicon Valley-t egy kicsit nézegette, ugye ott két nagyon híres egyetem van, az egyik végén, meg a másik végén a Stanford és a Berkeley, és érdekes módon a Stanford körül alakult ki az, amiből később majd a Silicon Valley lett. Ez például azon is múlott, hogy hol mivel foglalkoztak főleg. Stanford az inkább a félvezetőkkel, elektronikával foglalkozott, Berkeley meg a nukleáris technológiákkal, hát azokból kevesebb vállalkozást lehet építeni, szerencsére. Úgyhogy, tehát sok mindenen múlik, de mondjuk ezt a két elemet, ezt mindenképpen nagyon-nagyon fontos kiemelni szerintem.
Abszolút egyetértek mindennel, ami elhangzott. Még egy dolgot tennék hozzá én is, hogy hát ugye a tehetségben az ötlet önmagában az semmit nem jelent még, hanem hogy a kivitelezés az, ami igazán fontos, és akkor nyilván ehhez hozzátartozik az alázat, az ambíció, minden, amiről szó volt, és nagyon fontos elem a csapat. Tehát azt azért ne felejtsük el, hogy senki nem érthet mindenhez, nem érthet mindenhez iszonyatosan jól, úgyhogy mindenki szerintem, aki sikeres vállalkozó, maga mellett tudhat valakit, akit kiegészíti azt, amit ő tud, és akár egy kreatív ember mondjuk valószínűleg elég nagy valószínűséggel nem annyira, tehát hogy pontosan a kreativitás, mondjuk a szisztematikusságnak igazából tökéletesen az ellentéte, tehát egy emberben nem testesülhet meg mind a kettő ugyanazon a színvonalon, úgyhogy mindenképpen kiemelném a csapat fontosságát, illetve ez szintén kapcsolódik ahhoz, hogy ugye csapat, meg egymás kiegészítő kompetenciák, hogy abszolút azt látom én is, hogy ott jöhet létre innováció, minél több különböző háttérrel rendelkező ember, különböző tudással rendelkező ember összejön, találkozik, eszmét cserél, elkezd együtt dolgozni, ötletelni, és tényleg az ilyen szinergiákból jönnek létre általában a legjobb, leginnovatívabb történetek, és nyilván tehát ehhez hozzátartozik az is, hogy kívülről mondjuk egy városba elég vonzó legyen egy város ahhoz, hogy mindenhonnan, a világ minden tájáról embereket ide vonzzon, de szerintem ez már egy lépéssel korábban kezdődik, mert például Budapesten nekem nagy szívfájdalmam, hogy itt van egy elég jó design egyetemünk, vagy művészeti egyetemünk, itt van egy jó gazdasági egyetemünk, és egy műszaki egyetemünk, és a három között semmi kapcsolat nincs. Tehát a diákok már úgy jönnek ki az egyetemről, hogy mondjuk kijönnek mérnökként, és egy darab tervezőt vagy közgazdászt nem ismernek, jó esetben mondjuk gimnáziumban meg talán egy-kettő, de egyszerűen nincsenek olyan találkozási pontok, platformok, ahol ők megismerhetik egymást, elkezdhetnek együtt gondolkodni, dolgozni, és olyan ötleteknek, meg vállalkozásoknak az alapjai megteremtődhetnek, amik aztán tényleg előrébb tudnak vinni akár a várost, akár az egész, tehát amiből tényleg valós innováció született, úgyhogy én azt gondolom erről. Hát itt valóban meg kell szólalnom. Tehát amikor én azt mondtam, hogy a külső segítség, azért hozzá kell tennem a valósághoz azt, hogy tényleg, tehát hogy én vagyok a kreatív igazgató a történetben, és hát a külső segítség igazából ott érkezett, amikor ott fiatalon az üzletben csináltam a tortákat, és való igaz, hogy azok alakultak, fejlődtek, és minden, amit mondtam, ott volt. De a külső segítség ugye a férjem képében érkezett, aki valóban összerántotta. Tehát, hogy az összerántotta az értve úgy, hogy fogta a táskámat és kiborította belőle az összerongyolódott csekkeket. És való igaz, hogy elgondolkodva azon, amit mondatok, egyértelműen arról van szó, hogy annak ellenére, hogy ott az exhibicionizmus, és borzasztóan élvezem, hogy kim van az a tetőtől talpig tartó kép róla, ami egyébként borzasztóan van persze elkészítve is, de én magamtól soha nem mutatom. Az már, amikor már ott álltam, akkor már az ment, hogy Photoshop nélkül, mint kiderült, utólag használtuk fel, amiért a fotós rettentően letolt, hogy azért vissza kellett volna küldenem, egy kicsit javítani, de hogy magamtól nem raktam volna ki. Tehát való igaz az, hogy ott van mellettem az a szereplő, aki tudja, és nagyba látja a dolgokat, mert amikor ott vagyok azon a ponton, akkor megoldom, megvalósítom, eladom, prezentálom, de aki nagyba átlátja az egész rendszert, ami egy teljesen máshogy egyértelműen, az nem én vagyok. Tehát az a férjem, és itt való igaz lett kimondva az a gondolat, hogy a csapatmunka, ez egy kétszemélyes csapat. És lehet, hogy ott borul egy csomó minden a külső segítség megérkezésével, hogy egy úgymond igen tehetséges és zseniális ember kezébe érkezik meg az összeg, de lehet, hogy egy mentor, vagy egy... És itt jön fel egy csomó kérdés, való igaz, mert hogy ugye nekem a társam, a partnerem, ugyanaz a csapat, ugyanazt képviseli, hát férjet nem adhatnak, ugye? Vagy feleséget, aki a pénzügyi... Igen, egyébként
ez rögtön egy új startup gondolat, hogy egy olyan segítő, ez is... Új volt a másik felé. Egy piaci részt hirtelen felfedeztem, abszolút felfedeztem egy piaci ahol tehetségeknek keresünk partnereket, akik vállalják ezt a dolgot, és így innentől gyönyörűen működik a rendszer. Mert ugye valóban ott a félelem, továbbvívve a gondolatot, abban a pillanatban, hogy nekem valaki segít, és a mentorom, az tényleg az teljesen az én érdekeimet képviseli, mert ugye az én esetemben ez teljesen igaz. És való igaz, hogy ha én nem kapok mentort, és én magamnak kell megoldanom, akkor már ott érkezik. Úgyhogy átgondolva, valószínűleg itt lesz valahol a kulcsa, hogy egy olyan csapatot kialakítani, mert lehet, hogy tényleg kevés, hogyha egyszerűen csak egy pénzcsomagot kapunk, aminek borzasztóan örülünk, lelkesedés, ambíció, kitartás, és minden van, a szemlélet, vagy akár csak még egy dolgot mondok, valószínűleg képes is lettem volna rá, vagy lennék rá. Hála Istennek, ezt nem kell feltétlenül megtudnom, mert megvan már ez a segítség. Lehet, hogy csak tanítani kéne. Tehát én azt gondolom, és a tapasztalat azt mutatja, hogy a tehetséges ember, most ezt ugye végigvittük, hogy mit is jelent az, de ha valaki képes bizonyos dolgokra nagyon fantasztikusan létrehozni, akkor az sok mindenre képes. Tehát van egy olyan fajta képessége, hogy a dolgokat meg tudja tanulni, átlátni és magáévá tenni a cél érdekében. Ez hozzátartozik, gondolom, az ambícióhoz is. Ugye lehet, hogy csak egy igen kemény képzés. Ha feltétele lenne, akkor az működőképes lehet. Így most. Önöket nagyon zavarná, hogyha én nem beszélnék a mikrofonban? Nem, csak nem hallom. Én szerintem jobban lett. Igen. De az első sornak nem ér válaszolni azért. Jogos, igaz. Szobát. Aki tud szájról leolvasni, annak mindegy. Tudom, hogy az nagyon fontos egyébként, hogyha valaki mond valamit, akkor arról mit gondolnak, hogy az kicsoda. És tudom, hogy én úgy nézek itt ki, mint egy árvízkárosult, ráadásul jövök ezzel a negatív véleményemmel, hogy a tehetség az nem tudás, stb. Változóan fenntartom egyébként, hogy a tehetség, gondozás, az érzetet kelti egyébként a tehetségekben, főleg ilyen ipari szinten, hogy önmagában a tehetség felismerése az pótolja a munka és a tudás megszerzésének agendáját, amit szerintem végig kell menni ahhoz, hogy valaki csináljon valamit, és ez tényleg értékes legyen. Ugranék itt az értékre. Te azt mondtad, hogy nekünk itt nincs aranybányánk, meg a stb. Tehát Dél-Amerikának van egy nagyon nagy közös siráma, ez a Potosi. Ugye az a Potosi volt az a hegy, ami gyakorlatilag teljesen ezüstből volt Dél-Amerikában. Oda mentek a spanyolok a hajóikkal, kitermelték az ezüstöt, elhozták onnan. Ettől egyébként itt beindult a gazdaság, de mert a helyiek nem ismerték föl, hogy nekik van egy aranybányájuk. Itt szerintem, te nem véletlenül vagy itt, és mi sem véletlenül vagyunk itt, erről a városról beszélünk, és egyébként általában erről a mozgalomról beszélünk, akkor szerintem nagyon fontos lenne a tehetség és a város szempontjából felismerni, hogy mik a város értékei, amihez képest jöhetnének tehetségek. Ugranék itt oda is egyébként, hogy a tehetségek, tehát a különböző szakterületek, szektorok tehetségei, azok pont úgy jelentkeznek, ahogyan egyébként ezt a központi szerv, legyen az egyébként egy város, legyen ez egy vállalat, egy kockázati tőke befektető, mutatja. Tehát volt nekünk olyan királyunk, aki azt mondta, hogy jelen pillanatban költőkre, zenészekre, korvinákra és ilyesmire volna itt igény, mert ezt tartjuk értéknek. Aztán volt olyan is, aki azt mondta, hogy esetleg malomkőhaig álló fiúkra volna most igény, és hogyha ebbe valaki nagyon tehetséges, akkor jöjjön. Nehezen ugrok el a mai belpolitikánktól, tehát most egy kicsit úgy érzem, mintha erre volna igény. Tehát, hogyha valakit a tudatszűkítő hatása, tehát az indulat tudatszűkítő hatása által fölkap valamilyen mappát, és be akar menni a választási irodába, ugye, akkor
akkor hirtelen a koránkelés tudatszűkítő hatása miatt a nyakó nem tudja beadni a kérelmét. Ilyen is van. Mert mostanában ilyen tehetségekre van igény. Ha egy városról beszélünk, akkor az nagyon fontos lenne, hogy a város megnyisson egy kaput. A fél világ azt gondolja, nem tudom ők mennyire vannak otthon ebben az egész startup miskulanciában, amit régen egyébként garázsvállalkozásnak hívtak, csak most már van neki formanyelve, meg a Simó Gyuria, meg kockázati tőkebefektetője. Magyarországon a fél ország azt hiszi, hogy elmegy a Szilikonvölgybe, vagy Szilícium völgybe, mert mi így hívjuk, mert minden magasépítésű autó Jeep, és a Szilícium. Ott helyben szilikonnak írják, ez okozhat zavart. Tehát ott azt hiszik, hogy minden nagy banknál, vagy pénzintézetnél van egy külön bejárat. Tehát van a főbejárat a brokereknek és a bankároknak, és van egy startuposoknak. És ott van egy lift, ahol az úgynevezett elevator speech-et el lehet mondani. Tehát ott benn van a liftben egy üzletember egy csekkfüzettel, és akinek 50 másodperc alatt el tudja mondani, hogy a vállalkozásom lényeg a következő 600% megtérülés. Oké, tessék, itt egy csekk, itt van $1 trilliárd. Az is egy probléma a startupokkal és a tehetséggel kapcsolatban, hogy ugyan én azt gondolom, hogy a tehetség, a kreativitás és a megszerzett tudás valójában egy árucikk. És ezt kell tudni árulni, kell tudni menedzselni, és el kell tudni adni. Vagy olyan kiválasztottakkal kell dolgozni, akik ezt el tudják adni. És ez már egy vállalkozói szemlélet is feltételez. Az a probléma, hogy nálunk ez az úgynevezett nem tudom milyen politika, amit te mondtál, mert én nem vagyok a szavak embere, én nem akarnám kimondani, hogy mit gondolok a politikáról, de az a helyzet, hogy nálunk ebben az országban a pénznek van értéke, meg ha valakinek van valamilyen rokonsága, de főleg a pénznek. Most az a probléma, hogy amennyiben a tehetséget és a tudást semmilyen platformon és semmilyen megjelenési formájában nem értékeljük, akkor a tehetségek dollárban fogják mérni magukat, legkevésbé forintban, a dollárban. Dollárban, megtérülési rátában, és mindenféle viccek, vacak, pitchben és műszavakban fogják magukat értékelni, és ez lesz egyébként ennek a dolognak a mérőszáma, ettől aprózódik el, és ettől válik teljesen szét. Aztán majd ez az időszak is lemegy, és azt mondjuk, hogy de jó lett volna, hogyha lettek volna tehetségek. Ehhez egyébként egy városnak történetesen, vagy a politikának, vagy bárkinek semmi más nem kéne mondania, mint azt, hogy jelen pillanatban komplexen gondolkodni képes, vagy a komplexitás részévé válni képes tehetségekre van szükségünk, ugyanis most a malomköves rész most már jó volt, és most jön megint az a könyves színes rész. Ha ezt mondaná valaki, és építene hozzá egyébként egy felületet, amin ez látszana. Ugyanis a tehetségek elsősorban nem maguk meggazdagodni szeretnének, hanem azt szeretnék, hogy az ő tehetségüknek legyen valamiféle disztribúciója. Ez olyan, mint amikor hátul is hallják a hangomat, mert ő rávett. Olyan szimpatikusan. De hogy ezt nem mondanám, de rávett. De ettől függetlenül, tehát hogy legyen egy disztribúció. Én ezt csináltam, és ezt csináltam. Tehát abban a pillanatban, hogy bármilyen politika szerv, akárki publicitást biztosítana egyébként annak, hogy ő tehetséges vagy nem, akkor az Isten adta nép ám el tudná dönteni, hogy ez egy jó tehetség, vagy egy nem jó tehetség. És innentől közben egyébként a kapitalizmus önmagában megvalósulna kockázati tőke nélkül. És akkor mi mehetnénk megint a Gyurival a Tilos Rádióba hülyeségeket beszélni, és kész. Ott két mikrofon volt azért. A kapitalizmus, az például egy... Szóval az egy jó dolog. Azt akarom mondani. És amikor én vállalkozót mondok, akkor azt mondom, hogy az a kapitalizmusnak egy alapműködési modellje, és ez jó dolog. A tehetségek egyébként, és a kapitalizmusnak ezerféle formája van, de mindig úgy működik minden, hogy nézi az ember, hogy kik a hősök.
Vannak ilyen korszakok, amikor már, tehát amikor ilyen vadnyugat korszak van, mint Amerikában a múlt század végén, a Rockefellerek, meg nem tudom. Tulajdonképpen akkor tényleg csak nagyon akarni kellett, meg gyorsabban szaladni előre, mint a többiek, és akkor jó lett minden. Ugyanilyen volt egyébként ez a sokat emlegetett 67 és 14 közötti időszak Magyarországon is, mert azért véletlenül 5 millió kelet-európai menekült áramlott ide be, véletlenül béke volt, és véletlenül volt egy kiegyezés, ami után Budapest úgy döntetett, hogy ők egy nagy európai város. Ez magától is hajtotta a dolgokat. De ez nincsen mindig így, és amikor békeidő van, akkor fölértékelődik az, amit a Zsolt mond, tehát amikor nincs egy ilyen természetes zubogása a víznek, akkor döntések kellenek, akkor fontos a tudás, az a ravasság, meg az a raffinéria, hogy egy adott közösség mit gondol ki magára, hogy mégis hogy vágja ki magát ebből a helyzetből. Én azt gondolom, hogy az emberi történelem egyik legtúlélőképesebb és jobb modellje a tehetség szempontjából az a vállalkozás. Nem a möcenatúra, amit nekünk tanulnak, meg ezek a vállalkozás. Hogy a tehetség, meg más, ezek valahogy egymásra válnak. Magyarországon, ez egy kedvenc részem, ezt minden kerekasztal beszélgetésben elmondom, már nem ez az első egyébként. A vállalkozó, az 1900, az egy szitokszó volt. Ugye először ment az értelmiség gúnyolódása, az az értelmiség, amit ma ballibb értelmiségnek szoktak hívni, akkor ez még volt egyféle, amelyik gúnyolódott a mobiltelefonos vállalkozón, amelyik üvöltözik, majd 5 évvel később egyébként maga ugyanúgy üvöltözött, mert csak 5 évvel később tanulta meg a helyes mobiltelefonos szokásait, és a zöld és piros és nem tudom milyen zakókon tréfálkozott. Aztán jött a következő korszak, amikor vállalkozónak ugye azt hívjuk, ez a mai napig tart, akit az Aranykéz utcában föl lehet egy polszki fiatal az 5. emeletig más vállalkozók által lőni. Igen, vagy esetleg a Pintér Sándor kimegy megnézni a holott testét elsőként. Tehát ezek a magyar budapesti maffiózó élet, az újságban ezt hívták vállalkozónak. Sehol nem hívták vállalkozónak a Bolyár Gábort a köznyelvben, aki egyébként a magyar kapitalizmus egy ikonja. És még mondhatnék más, nem a Dicső Gábort hívták meg azokat, akik utána csődbe rohantak mindenféle ilyen módokon. És akkor ma elérkeztünk oda, hogy ma 3 ilyen hatás van. Az egyik ez a startup dolog egyébként, amiről önmagában lehetne beszélni, újraértelmezte az egész vállalkozás. Tehát, hogy milyen ma a vállalkozás, a Bill Gates-ék újraértelmezik egyébként a világban, az egy játék. Van a másik, amit ma az én fiam egy tehetség, de ha azt nézzük ki a sikeres ember az országban, akkor ma bolond lenne nem Mészáros Lőrincet játszani a hátsó udvarban a pajtásaival. Mert azért nem könnyen, gyorsan, meggazdag, tehát ez egy vállalkozói siker. És a harmadik meg készültem, ugye a választási irodánál voltak tegnap a nagytermetű férfiak, és azt hiszem az Indexen van a videó, kedden. Az Indexen van a videó, tehetséggondozást folytattak. 4.25-nél lehet megtekinteni, mint az egyik elvesztve a türelmét az újságíró kérdésére, azt mondja, hogy figyelj ide, én itt vagyok, bombercsaki van rajta? Nincsen. Én itt vállalkozóként voltam. Ott ezt elhozom ide, tehát azért ez megmaradt ez az Aranykéz utcai hagyomány. Azt nem tudom. Hát én csak a videót nézem. Szóval, hogy ezek a vállalkozók, tehát a vállalkozó, mindenki vállalkozó, aki ügyeskedik Magyarországon, hogy egyszerűsítsem. Miközben én például azzal töltöm a napjaimat tényleg napi sok-sok órában, hogy az ezzel kapcsolatos tévképzéseket próbáljuk meg eloszlatni ambiciózus, normális, tehetséges, fiatal, és nem olyan fiatal embereknél, mert nem csak fiatal emberek lehetnek sikeres vállalkozók, hogy vajon szükségük van egy férjre, mert nem a kor miatt csináltam így, hanem a mentorálásos résznél. Tehát, hogy ez egy csodálatos dolog, ez a vállalkozós díj, és csodálatos dolgokat szül a világnak abban a részén, ahol előrefele gondolkodnak, és mi valami rettenetesen nagy mulasztást csinálunk, amikor nem tanuljuk ezt a leckét sem meg, úgy, hogy közben gyepáljuk Budapestet, amelyik egyébként egy bűnös város sok szempontból. Én is nagyon utálom az angol
turisták hányását a Király utcában, mert helytelen szerintem, amit csinálnak, és hangos is, de egyébként Magyarország esélye, hogy együtt menjen a világ következő 30 évével, az Budapest. És a Budapest márka, a budapesti gazdaság, és ehhez képest a budapesti adó 80%-a megy vidékfejlesztésre, meg az európai adó 80%-a is megy vidékfejlesztésre, mert semmi bajom nincsen, kivéve, hogy egy dolgot nem sikerült megépíteni, hogy Budapest és a vidék ebben a pénzosztási dologban barátok legyenek. Mert egyébként ezt nem teljesen természetesen, tehát így nőttünk föl, nem? Budapest-vidék ellentét. Pont tehetségvonzás szempontjából ennek az országnak a sikere azt gondolom, hogy Budapest-vidék barátság lenne. Például abban, hogy ezek a tehetséges gyerekek följöhetnek ide vállalkozni, mert sajnos Békés Csabán nagyon nehéz olyan helyi piacot találni, ami fenékbe rúgja a vállalkozását az embernek, meg kevés embernek kevés pénzre. Teljesen jó volt a gondolat és a vágás. Egyébként valóban lehet érzékelni ilyen gondolatokat, hogy Budapest ugye 2 út áll előtte, vagy mondjuk a bécsi példát követve sok-sok év alatt, és tehát valószínűleg nem a következő 3 évben fogjuk utolérni mondjuk Bécs életminőségét, ami rendszeresen, hiszen most már 7. alkalommal végez az első helyen. Tehát mégiscsak az a cél, és az van hozzánk legközelebb, mint követendő jó példa. De hát helyes az észrevétel. Van olyan koncepció is, ami manapság népszerű, hogy legyen Budapest a legnagyobb magyar falu, hanem is feltétlenül a legfényesebb és jobb közvilágítású, mert hát a forrásokat máshol is föl kell használni. Ennek persze van gazdasági következménye, mert ha Budapest nem teljesíti a napi 19 milliárd forintnyi adóbefizetését, akkor persze nem lesz majd mit pazarolni, de ez egy másik történet. Szóval az elmúlt hosszú években nagyon sok Európai Uniós milliárd érkezett az Unió különböző polgáraitól, dedikáltan ide, hogy a magyarok zárkózzanak föl. Most ez kormányoktól független, hogy ezekből zömében inkább főtérfelújítás lett, térkő, kockakő, és a lehető legkevésbé lett ez vállalkozás ösztönző. De mégiscsak van azért egy esély, hogy a következő Európai Uniós finanszírozási ciklusban már nem lehet olyan arányban térkövet, kockakövet és főteret fejleszteni és szökőkutat létrehozni, mint korábban. Az új ciklusnak a vállalkozások elvileg a haszonélvezői. De mégiscsak mit gondoltok, hogyan kellene ezeket, akár az uniós milliárdokat, akár a közösen megtermelt és befizetett adómilliárdokat felhasználni, mit kellene tennie akár egy fővárosnak, akár az államnak, akár a magánszektor szereplőinek. Tehát kinek a dolga az, hogy ez a tehetségipar, és most tényleg csak leegyszerűsítő módon használom ezt a kifejezést, tehát hogy a tehetségipar az valódi GDP termelő képesség, és ha úgy tetszik, Zsolthoz is csatlakozva, igazi aranybányává váljon, a klasszikus értelmén túl, mert valóban egy aranybánya elfogy, egy klasszikus aranybánya, de egy jól megépített aranybánya, ami termeli, az nem fogy el, hanem újat és újat hoz létre. Tehát kell egyáltalán segíteni, kell az ötleteket fejleszteni, vagy minden ötlet tökéletes már a megszületése pillanatában, erről gondolom, és Laci is sokat tudna beszélni. De szóval akkor a következő években, hogy látjátok, mi lenne a tennivaló, ha így néhány mondatban össze kéne foglalni? Egy kormányprogram. Elnézést, akkor ezt most elkértem ezt a mikrofont. Hát biztos vannak itt olyan, akik talán ezt tudják, vagy szóval én kb. Egy évvel ezelőttig és kb. 2,5 éven keresztül kormányzati funkciót is betöltöttem. A Nemzeti Innovációs Hivatalnak voltam elnökhelyettese, meg egy darabig megbízott elnöke, és mindez egy 5 éves izraeli, hívják, hogy TÉT-atasi, tudományos és technológiai atasi időszakot követett, ahol azt gondolom, hogy úgy elég sok mindent lehet tanulni ebből az egész innováció, startup világból, és abból is,
hogy az állami szerepvállalás az nem feltétlenül egy ördögtől való dolog, ami ilyen különböző gazdasági vitákban, mondjuk a nagyon liberális megközelítésben tényleg ördögtől valónak minősítetik nagyon sokszor. Inkább az a probléma, hogy lehet-e olyat csinálni, ahol az állam egyrészt egy kicsit korlátozza magát, meg úgy csinálja meg a programokat, hogy azok tényleg hatékonyak és hasznosak legyenek. És hát amikor visszajöttem, akkor valami ilyesmit próbáltam itt a Nemzeti Innovációs Hivatalban, és ez volt egy kicsi politikai támogatás is a Nemzetgazdasági Minisztérium akkori államtitkárától, Cséfavej Zoltán államtitkártól, hogy próbáljunk meg egy olyan programot csinálni, pont a startupokkal kapcsolatban, egy technológiai inkubátorprogram, ez eléggé az izraeli, meg egy kicsit a finn megoldásra alapult, ahol az állam nem gondolja azt, hogy neki kell elosztani minden pénzt, hanem ezt rábízza olyanokra, akiket ráadásul nem úgy választ ki, hogy kinek az ismerőse, hanem mondjuk tudva azt, hogy nagyon nagy a kísértés, hogy ilyen módon dőljenek el a dolgok, megpróbálja például külföldi magyarországi viszonylatokban nem érdekelt szakértőkre rábízni a kiválasztási folyamatot, és akkor van esély arra, hogy ha ezt úgy végig lehet vinni, akkor valami olyan szerepet tud vállalni az állam, ahol a piaci hiányosságokat tudja áthidalni. Tehát nem az az állam szerepe, hogy csak úgy szórja a pénzt a vállalkozásoknak, hogy azok fejlődjenek, mert a vállalkozásoknak hát vagy egy érettebb vállalkozásnak, vagy meg kell tudni állni a saját lábán, vagy bankhitelből tud fejlődni, vagy megvannak ennek a régi jó bevált eszközei, de a nagyon kockázatos, nagyon korai szakaszú, ugye itt ezek általában még technológiai szempontból is nem csak üzletileg kockázatos vállalkozások. Ezeknek van egy olyan időszaka, ahol nincs az a magánbefektető, amelyik vállalná ezt a mértékű kockázatot, és akkor az állam próbálja meg a magánbefektető kockázatát csökkentve közösen ezt az időszakot áthidalni, elindítani a vállalkozásokat, és akkor majd kihullik belőle az, ami nem él meg, de hogy itt bizonyos területeken van és lehet az államnak szerepe, és ezt lehet jól csinálni. Hát most ebben nem mennék bele, úgy azt mondanám, hogy azért ez csak félig meddig sikerült megcsinálni, az elképzeléseinkhez képest még talán félig sem. Hanem inkább meddig. De minden esetre ez nem egy, szerintem, továbbra is hiszek abba, hogy ez nem egy eleve káros dolog, hanem úgy jól végig kell gondolni, hogy hol lehet az államnak szerepe, és természetesen az államnak, ahol még nagyon fontos szerepe van, ezt már előbb mondtam, az oktatás, tehát hogy nem kivonni a pénzt az oktatásból, hanem beletenni, és néhány olyan szabályozási és adózási területen kell odafigyelni arra, hogy mi segíti a startupokat, induló kockázatos vállalkozásokat, ami valóban egy olyan környezetet fog eredményezni, amitől ezek jól tudnak működni. Mindenesetre vannak példák, tehát most itt mondtam Izraelt, Finnországot, Szingapúr is egy ilyen, ahol, ami nem a demokrácia mintaképe, de a szabad üzleti működésnek azért eléggé, és mindezekben az országokban jól működő ilyen állami magánprogramok vannak, ezek sohasem önmagukban államiak.
És egyébként még az Egyesült Államokban is, amit szoktak ellenpéldaként hozni, nagyon sok olyan program van, ahol az állam valami piaci hiányosságot próbál lehetőleg minél piacközelibb módon segíteni. Úgyhogy hát egy kicsit erről az állami szerepvállalásról akkor ennyit elmondtam. A startupokat egy pillanatra se zavarja az adózás, mert még nem kerestek egy buznyákot se, az a következő lépés. Nem, a startupok, igen, ez egy félreértés, mert például a startupokat nem zavarja, de a befektetőket nagyon sokszor zavarja, hogyha nem olyan az adózás, vagy hogyha trükközve tudja a befektető a befektetését utána, ugye úgy is mondjuk, hogy szeretne jó sok pénzt keresni, hogyha a befektetők szempontjából nem jó az adózási rendszer, az is elég nagy probléma. Ezért tesszük át őket egy másik valamelyik Solymogy megyei székhelyre, vagy Észak-Magyarországra. Vagy az elcsatolt Ciprusra. Vagy Észak-Országban. Nem kell olyan sok mindent csinálni. Nem, azért, bocsánat, azért megjegyeznék még egy dolgot, tehát csak hogy, tehát hogy ez a magyar startup vulkán, ez azért egy bizonyos nézetből a következőképpen néz ki. Az én rendkívül cinikus megfogalmazásomban minden olyan informatikával foglalkozó vállalat, akinek még egy bannerra sincs megrendelése, automatikusan startuppá válik, ugyanis a startup felmenti őket a pénzkeresés alól, ugye a startup egy darabig csak falja a pénzt. Ezzel szemben van két csúcstermékünk, amitől mi a világsiker vagyunk maga. Nem, startupban a Ustream és a Prezi. Ez a két startup semmi másról nem szól, mint arról, hogyha egy nagy bullshit az, amit te mondasz, de a mi eszközünkkel mutatod meg, akkor okosnak néz ki. A kutyaszarszó indokolt használata. Ha azt töltök bele azt a Prezibe, akkor is ez Prezibe van. Hát akkor ez itt nagyon modern, ez itt a felfogását tekintve és a formáját tekintve kiváló. De nem jó. Az előbb tökéletesen megértettem, hogy mit csinál az állam. Nem az államról. Nem. Jó. Egy mondatot, hogy mondjuk, ez egyébként jellemző egy kicsit, hogy mondjuk a legsikeresebb magyar startup, azt, hogy nagyjából Magyarországon senki sem ismeri, a Logmein nevű cég. Ki hallott erről, hogy Logmein? Na, egész sok. 10%-ot is talán meghaladta. A Logmein nevű magyar cég... A 10%-át, de itt azért volt 40. 40? Akkor még egyszer. Akkor beszállok. Jó. Meg nem akartam direkt jelentkezni. Jó, ez helyes. Mondjuk ez a Logmein, amelyik nem a bullshit jobb eladását célozta meg, hanem egy nagyon technológiai dolgot. Annak a tőzsdei értéke az $1,5 milliárd, az pont 10-szer annyi, mint amennyiért most a Ustream elment, és ráadásul a tőzsdén mérődik meg. Tehát azért, na. Korrekt. Arról szól, hogy ha van valamilyen védett tartalom, egy jó unified login, és jól levéd egy tartalmat. Mi nem állítunk elő tartalmat. Ez egy ügynökországból most jelen pillanatban egy prezentáló ország lett, akik fantasztikus módon tudnak prezentálni. Senki nem beszél arról, hogy mit, és hogy kinek. De ezekkel az eszközökkel egyébként hülyéknek tudnak gyakorlatilag egy ideális transmitteren keresztül úgy csinálni, hogy a végén egyébként valamilyen uniós pénzt el lehessen számolni. Ez a magánvéleményem volt. Kockázati tőke szempontból egyébként Zsoltnak nincsen igaza, mert egyébként engem marhára nem érdekelne, hogy a Facebookon kerestem, ami egyébként szintén, hogy úgy mondjam, érzékcsalódás, vagy ezen. Viszont szeretném a Térkő című versemet itt most elmondani. A Térkővel semmi probléma nem volt.
Ezt szoktuk mondani, hogy a térkörre, meg izére vitték. A közvilágítás az neccesebb, de ez egy ilyen mai fejlesztés. A térkő ugyanis az, aminek köszönhetjük, hogy közöttünk ül a Ráhel. Budapest egy szuttyog szürke betonváros volt a 80-as években, és szerintem mindenki átélte itt jó pár helyen, ha akár rogáni módon, hogy úgy mondjam, kicsit lazán összeillesztett kövekkel, de lefették a közeget olyan civilizáltabbra, kitiltották az autókat, akkor másnap 500 darab kávézó nyílt ki. Abban a városban, ahol korábban hétfőn volt tévés, mindenki a tilos hazába járt, tehát nem volt 500 kávézóra, nem tudtuk úgy, hogy van rá igény, meg enni. Tehát a térkövezés, alias infrastruktúrafejlesztés egy működő dolog. Amikor már mindenhol, ahol lehet, és ahol van mit nézni, meg van ember, rendezett a közeg, akkor egyre valóban tovább lehetne lépni ebbe a ciklusba, de szerintem a természete az állami szereplésnek nem kéne megváltozni, infrastruktúrát, játszóteret kéne teremteni, azt utána eldobni a kulcsot állami hivatalnokoknak is marha messzire menni, majd belakják a népet. Ilyen típusú játszóteret, a startup ekoszisztémákban játszótereket csinál az állam. Pazar egyetemeket, akik ingyen adnak lehetőséget arra, hogy sokféle ember találkozzon. Hozzáférést ahhoz, tehát ez egy másik hozzáférést korán és nehezen hozzáférhető technológiákhoz. Ez a másik dolog, amit csinálhat. Megint mi szidunk valamit, a Sulinet programot, ami azért, mert kakaó, meg kóka, de egyébként a Sulinet program arról szólt, hogy amikor még senki nem tudta felfejteni, hogy mi az internet, mert nem tudták hova kötni, minden iskolába be kell rakni egy internetlabort, és akkor 3 évvel mindenki tudja, mert a gyerek otthon meg el is mondja. Tehát korai első megrendelőként ez a másik dolog, amit az állam fel tud mutatni, vagy fel kéne mutasson. Infrastruktúrát kell építsen, és első megrendelő. Marhára nem kell pénzt adjon, nem kell vállalkozzon, és nem kell együtt gondolkozzon a magánvállalkozóval, mert csak lassít. Minden tiszteletem a Korányi Lászlói, aki épp visszatért erre a részre. Akit én nem is így hívok, hanem becenélem. De az állammal együtt okoskodni a vállalkozásnak csak lassít. Én most egy olyan kockázati tőke alapotnál is dolgozom, amelyiknek nem az állam, az OTP a tulajdonosa. Együtt megyünk, az már nagy intézmény, ilyen értelemben félúton van egy jó vállalkozás, meg az állam között. És együtt ez ne derüljön ki, remélem senki nem írja. És együtt megyünk az egyik cégnél, együtt gondolkozunk egy olyan alappal, ahol vagy befektetővel, ahol 3 darab egy korábbi vállalkozásából meggazdagodott vállalkozó fektet be új vállalkozásokba, most már befektetőként. Ugyanazzal az eszköztárral, mint mi, csak a saját pénzüket kockáztatják, arról döntenek. 30-40%-kal vagyok lassabb a döntéshozatalban, pedig ugyanúgy gondolkozunk a cégről. Tehát az államnak semmilyen szinten nem kell pénz. Van rengeteg pénz ebben az országban, ha semmi más nem mutatott meg 2010 és 16, vagy máshogy fogalmazok, a 2010 és a 2022 közötti Fidesz korszak, ha semmi más nem mutatott meg, mint hogy milyen elképesztő mennyiségű pénz van ebben az országban. 40 stadiont építettünk, és közben a gazdaság nem omlott össze, nem halt meg, stb. Azok is, hogy mire fordít, tehát ha ott hagyják a vállalkozóknál ezeket a pénzeket, ide akarok kiukadni, az arra fele fog menni, ahol több pénzt fial. Nem hagyták ott. Nem hagyták ott. De meg volt, tehát az ellen, ugye meg volt, kiderült, hogy a Életromban is rengeteg pénz van, az is kiderült. Tehát, hogy ezeket a pénzeket hagyni kéne a vállalkozóknál, és az államnak a szabályozás lebontásán kell dolgozni. Annyi igazságtalanság van a világban tényleg. Nem a startupok csinálják a világot egyenlőtlenné, nem őket kell monitorozni. Úgyhogy infrastruktúra, nem tudom mi volt a másik, első megrendelés, szabályozás lebontás, és a negyedik pedig az oktatás egyébként, ami a legnagyobb történelmi erényünk vagy hibánk, ki hogy látja, hogy a 21. század, az tényleg, ennél sajnos ez egy borzasztó közhely, tehát kerekasztal beszélgetésen cikki mondani, mert nem lehet jól megforgatni, de tényleg, ez egy tudásról szól, arról, hogy tudom-e, hogy mi zajlik a világban. A világot jelen pillanatban már rég nem politikusok. Ez a harc, ami most zajlik, ez lényegében a politikusok és
a technokrata vállalkozók közötti harc a világban, mert az egyik látja, hogy mi fog következni a 10 percben, a másik pedig rémülten kapaszkodik az elmúlt 50 év hagyományában. De addig, amíg de ez el van döntve, ez csak az a kérdés, hogy milyen konfliktusokon keresztül fog ez kialakulni. Tehát hagyni kell ezeket az embereket relatíve gyorsan megoldásokat szülni azokra a problémákra, amiket egyébként részben ők generálnak, hiszen a technológia generálja a problémát, a technológia is fogja megoldani. Csak annyit szeretnék ezt hozzátenni, hogy azért Magyarországon egy kicsit jelen van ez annak a kultusza, hogy mindenki az államtól várja a segítséget, meg hogy pályázunk, mert akkor majd nyerünk egy csomó pénzt, és akkor az majd tök jó lesz nekünk, de egyébként pont Bajer Gábort idézném itt, aki azt mondta, hogy annál rosszabbat nem is lehet tenni egy induló vállalkozással, mint hogyha rengeteg pénzt a nyakukba zúdítunk, mert nem tudják jól elkölteni, és nyilván itt jön képbe az oktatás, hogy milyen iszonyatosan fontos az, hogy megalapozzuk ezt a tudást, és amiben az államnak óriási szerepe van szerintem, hogy tényleg egy olyan, tehát olyan helyzeteket, meg olyan lehetőségeket teremtsen, amikor egyszerűen lehetősége van az embereknek megtanulni olyan dolgokat, amiket akár még ha egyetemre jártak, akkor se tudtak elsajátítani, és amire tényleg így vállalkozóként szükségük van. Plusz még egy dolog eszembe jutott, ami mi a dizájntermelőben szintén nagyon lobbizunk, hogy az adózás szempontjából, hogy nagyon szuper lenne mondjuk, hogyha tényleg olyan akár kreatív ipari vállalkozásokban, ahol így nem, nyilván vannak már befektetők, akik ugye elkezdtek befektetni kreatív ipari vállalkozásokba, de nyilván annyira piaci alapon nem éri meg ezekbe belefektetni, mint mondjuk akár egy technológiai vállalkozásba, mert nem hoz olyan gyorsan vissza a pénzt, stb., hogy esetleg ott egy ilyen adókedvezményt tényleg annak érdekében, hogy ezek jobban virágozni tudjanak, ez szuper lenne elérni, és szerintem ez fontos szerepe lehet itt is az államnak. Nem csak akkor, amíg fölveszed a mikrofon, csak akarok mondani egy talán nem annyira sikeres példát, ez 2010 előtt működött, ez az MFB-nek volt, az 5149-es tulajdonár MFB. MFB, Magyar Fejlesztési Bank konstrukciója. Ő adott sok pénzt, egyébként 40%-os tulajdonrészt kért cserébe, és akkor tulajdonképpen egy kétszereplős játék volt, ott volt az ötletgazda, fejlesztő akármicsoda, megkapta a pénzét, és boldogulhatott volna, de a példa azt mutatta, hogy nagyon sok esetben nem boldogult, valószínűleg hiányzott bizonyos támogatói, már a szakmai támogató, pénzügyi támogató, aki nem csak azt érti, hogy megkapja a sok forrást, hanem ért ahhoz is, hogy hogyan lehet azt hatékonyan és úgy elkölteni, hogy csak annyit költsek el az adott időszakban, ami tényleg kell a projekthez, és ne gyorsan megtérüljön az ötletgazda, aki úgy érzi, hogy most megfogta az Isten lábát, már visszakapta, már megkapta azt a pénzt is, amit egyébként, ha bejött volna az ötlete, megkeresett volna belőle. Tehát, hogy ezeket hogyan lehet kezelgetni, mert az látszott, hogy a két szereplő az kevés, de vajon tényleg van-e annyi pénz a rendszerbe, tehát a magánszférába, hogy ne kelljen az állami pénz, akár úgy is, hogy harmadik szereplőként, mert valamelyik ötök mondta úgy, hogy azért az ideális az, hogyha dominánsan az ötletgazda, a szakmai befektető, aki támogatja az ötletgazdát, és mellé a kockázatot csökkentendő érkezik azért egy állami vagy önkormányzati vagy bármilyen szerepvállás. Én ebben elég militáns vagyok, de egy pillanatra tegyük már fel a kérdést az általános iskolásoknak. Hogyan keletkezik az állami pénz? Az honnan van? Mert hogy egy vállalkozó, az ugye állandóan arra gondol, hogy hogyan termelem meg a következő kör. Nem kell bele az állami pénznek jutott az eszembe. Az állami pénzt azt egyébként kivonják a fogyasztók, alapvetően a fogyasztók, én egyébként bölcsész vagyok, tehát bárhol óriási tévedhetek itt közgazdaságilag, de azért alapvetően nem az adókon keresztül képződik az állami pénz, meg a német adókon keresztül ebben a mostani helyzetben. Egyik se olyan, amiért melózni kell, hogy gondolkodjak az újratermelés. Ilyen pontosabban kizárólag adóügyi szakértőknek kell gondolkozni, hogy veszem el. De ez nem szolgáltatok, elveszem. Az nagyon nem olyan dolog. Most kicsit leegyszerűsítem. Csak azt akarom mondani, hogy az állami pénz rossz
rossz természetű pénz a vállalkozásban. Mert nem olyanok a hozzá kapcsolódó reflexek, amik a vállalkozó javára szolgálnának. És ezért nem kell szerintem beletenni, hanem azt a pénzt, amit az állam beleadna, azt vagy meg kell nézni, hogy hogy lehet megúszni, hogy az államhoz kerüljön, tehát kivágni azt a vizet, vissza kell osztani, és akkor már meglátjuk, és figyelni kell, hogy hol van rossz helyen, mert túl sok prostituált él belőle, túl sok adózott, fegyvert exportálnak belőle, nem jó, tehát ahol ilyen vad dolgok vannak, oda kell menni, annyi pénzt fönn kell tartani, de egyébként meg hagyni kell, hogy ne egy torta szobrász legyen a városban, hanem 7. És majd lesz, majd ezt tök lejátszák. Előbb-utóbb. Kicsit egyszerűsítek. A másik, amit szerettem volna mondani, hogy egy dologban azért változott a világ ahhoz képest, ahogy mi, meg a döntéshozók többsége szocializálódott, és az, hogy az elmúlt 20 évben olyan elképesztően olcsó eszközök kerültek a vállalkozó kezébe, ez a startupok mögött egyébként nagyon ott van. Ugye először egy telefonnal, meg egy laptoppal egyébként ma a világpiacra lehet termelni, meg a felhő szolgáltatásokkal. Tehát, hogy úgy demokratizálódott a vállalkozás, ezért van ez a feszültség egyébként, hogy ezek az ilyen startup guruk hisztiznek, hogy több lehetőség kell, mert technológiailag egyszerűen a belépés a vállalkozások piacára az most sokkal egyszerűbb, mint régen volt. Sokkal kevesebb dolog kell hozzá. Márpedig, ha ez így van, akkor arrafele felkészülten kéne küldeni. Miközben megnehezedik például a munkavállalók piacára való belépés, egyszerűen azért, mert az automatizáció, meg ezerféle módon azok szűkülni fognak azok a munkahelyek. Tehát ezt az egyedül boldogulás, mint egzisztenciális, hogy életpálya. Az egyedül boldogulás, mint életpályának a következő 20-25 évben szerintem nagyon megnő a szerepe, és ennek azért a leginkább jól tanítható, meg modellezhető része az a vállalkozó életpálya, úgyhogy ezt nagyon korán kéne elkezdeni beszélni, erre lehetne pénzt, és érdemes is van pénzt. Igen, ha jól emlékszem, pont az OTP kezdett az elmúlt hetekben az általános iskolákba kezdődő programot, ami azt mondom, hogy hasznos lehet, ez egy régi kezdeményezés. Valóban a vállalkozási alapismeretek, hát itt a pénzügyi alapismeretekről van szó, tehát ezen nyilván túl kell lépni, és egyáltalán az élethez igazodó vállalkozási ismeretek azok, amik fölpörgetik a kreativitást, a vállalkozási kedvet. De hát ebben még bőven van mondjuk úgy, hogy tér. A mostani folyamatok ezek részben támasztják azt talán, mintha erre nagy igény lenne, de bízom benne, hogy nem csak a brokerportálok, hanem az élet is megteremti azt a környezetet, hogy ez kiteljesedik. Ebben a körben nem szorulva gondolat, akkor én a vendégeinkhez fordulnék, kérdéseket, véleményeket, és adom is hozzá. Fürst Izabella vagyok, és Korányi úrhoz lenne egy kiegészítésem. Edisont idézném, ő 1%-nak tartotta a tehetséget, és 99-nek a kemény munkát. Ő szerintem, mint egy kortárs popzenész, szerintem ebben a témában, hogy mondjam, kóserebb vagy kompetens. Nem, ez lényegtelen. Tehát arról van szó, popzenész is lehetett volna, ez véletlenül. Szerencsére Edison nem popzenész lett, ezért komoly zenész. Lőn világosság. Azt hiszem egy hegedű művész volt, de teljesen mindegy. Ez volt az egyik kiegészítésem. Tessék? Autótervező. És aztán a másikon majd megkeresem a jegyzeteimben, és adom tovább. Jó estét, vagy sziasztok, Csárton Zoli vagyok, és egy kis baloldali perspektívát szeretnék becsempészni a beszélgetésben, hogy azzal nagyon egyetértek, hogy érdemes főleg kulturális hatásai és szemléletmódja változtatás érdekében több piacot bevezetni a magyar gazdaságban és gondolkodásban és kultúrában, viszont nem érdemes elkövetni azokat a hibákat, amiket mások elkövettek, akik túllőttek kicsit a
ebben az irányban. Például most az Amerikai Egyesült Államokban az előválasztások zajlanak, és a demokrata párt az, nem szeretném dramatizálni a helyzetet, de kvázi szakadó félben van, két ideológia mentén. Van ugye Hillary Clinton, aki a dereguláció sokkal jobban támogatja, tehát a piacnak minél több szerepet, és van egy független jelölt, aki viszont egy picit szeretné visszarendezni a játékteret. Lerövidítem, a lényeg az, hogy azzal szerintem sokat veszítünk, hogyha az államot kivonjuk, túlságosan kivonjuk a szerepvállásból, hiszen akkor rengeteg ember elveszti azt a lehetőséget, pont, hogy a játékteret érdemes egyenletesebbnek tartani. Rengeteg tehetségtől elszívjuk a forrásokat, és ki sem tudnak bontakozni, hogyha nagyon a meglévő frontrunnerekre koncentrálunk túlságosan. Szóval ez egy finom játék, és nyilván egy nagyon bonyolult problémakör, de érdemes az egyensúlyt finomabban megpróbálni belőni, és megpróbálni megkövetni a már eddig elkövetett hibákat. Szóval, hogyha az államot stakeholderként kivonjuk rengeteg területről, akkor azt tud problémát okozni, akkor mondok egy nagyon szélsőséges példát, és visszaadom a mikrofont annak, aki kevésbé. Szóval a lényeg, hogy ez el tud abba az irányba fajulni, hogy magánbörtönök alakulnak ki, mert ugye abban is profit van, és akkor az ösztönzők viszont megváltoznak. Akkor az lesz, hogy a fekete lakosságból, annak ellenére, hogy hasonló arányban fogyasztanak marihuánát, mint a fehérek, mondjuk 4-5-ször annyi arányban 4-5-ször annyi ember kerül börtönbe. Ráerősít egy szerencsétlen társadalmi deficitekre egy túlságosan profitorientált rendszer. Ennek ellenére azt vallom én magam is, hogy Magyarországon ebbe az irányba érdemes mozdulni, csak figyelni kell, hogy ne túllőjünk. Szépen. Nem a bíróság küldi börtönben az embereket a börtönben? Nem. Az ösztönzőken változtat a túlerős magánszektor változtat az ösztönzőkön, és ez jogszabály is meg tud szivárogni végül is megcsatornákon keresztül. Szóval ezzel együtt is Ön azt mondta, hogy abban a pillanatban, hogy kovászból lesz a kerítés, és azért figyeljük oda, mert lesznek, akik megeszik. Kicsit leegyszerűsítő kép van benne valami. Tehát, nem gondoltam, hogy ennyire leegyszerűsítő lenne. Jó, bocsánat. Hát szóval a kérdés nem volt, ezért nagyon veszélyes területre tévedünk, mert ugye politizálni kezdenénk. De ha az volt a mondás, hogy amit ugye állandóan üvöltenek mostanában, hogy a nagyon kevés embernél van a világ vagyonának a nagyon sok része, a többi, én a múltkor elkezdtem számolni, de mint említettem, erre nincsenek iskoláim, nem jutottam a végére, de hogyha elosztanák a világ 1000 leggazdagabb emberének a vagyonát az összes többi között egyenletesen, akkor majdnem biztos vagyok benne, hogy egy relatíve, tehát vissza kicsi hatása lenne a világra. Egy 5 év múlva ugyanaz az 1000 lenne a leggazdagabb, mert a többiek hülyék volt. Egyrészt, másrészt meg mindegyiknek lenne $300 a többje, amivel nem tud semmit csinálni. Tehát azt akarom csak mondani, hogy amióta föltaláltuk a Facebookot a kollégákkal, azóta és az internetet, és sajnos a gyerekemnek egy időben beadtam, hogy ezt én csináltam. Ezt később megvágtam, és azóta pedagógiai pszichológiára járok. Tehát, hogy amióta föltaláltuk a Facebook, azóta a világ az előítéletek újra legitimálásával folyik, olyanokkal, amiket korábban nagyon nagy áron harcoltunk meg. Fasizmus, kommunizmus, stb. Ezek például ilyen nagy küzdelmek voltak az egyenlőségesdíjnek a hasznáról. És ugye az ilyen hozzánk hasonló korú emberek azért nézik döbbenten, hogy újra jönnek elő azok a mondások, meg intézmények, stb. Mert azt hittük, hogy örökre vége lesz, mert megharcoltuk, hogy nem jó ez, hogy mindenkinek egyforma legyen, mert akkor abból volt a nem tortász, egy hétfői zárva tartó tévé, egy tilos az áll. És most megint ez van, mert a Facebook, és ezt halál komolyan mondom, hogy irtózatosan felerősíti
az előítéletet a gazdagok ellen, felerősíti a migránsok ellen, másmilyen ellen, a bevándorló ellen, és ez racionális összefüggésekről már nem olvasunk, mert az ugye az nincs benne a címben, meg a megosztott részben. És az a helyzet, hogy a magánbörtönbe nem a börtön küldi az embert. Tehát lehet, hogy a magánbörtön ösztönzi, hogy sok elítélt legyen, de nem látom a direkt összefüggést, hogy annak az elítéltnek miért kéne egyébként feketének lennie. Azt már az előítélet teszi hozzá, hogy itt van valami magánérdek, meg közérdek. Ennek a magánérdek, közérdek, közhelynek a kimaxolását egy országban, amelyikre nincs fölkészülve, ezen alapszik a mai politikai berendezkedésünk egyébként, hogy egy hamis illúziót kelt a közérdek körül, és pont. Kovács Péter vagyok, és olyan gyerekekkel foglalkozom, akik megcsinálták a világon az első családról szóló múzeumot. Teljesen véletlenül családmúzeumnak hívják, az interneten is meg lehet nézni. És azután tudakozódom, hogy a tortatervezőnek a cukrászdájában lehetne egy kiállítást csinálni, ami összesen egy A3-as plakát, és hálással védőoltás, ez a címe. Mert egyedül a gyereknek érdeke, hogy a szülők egyben legyenek, gondoljuk csak meg, a bírónak bevétel, az ügyvédnek bevétel, a vállóper, a családsegítőnek bevétel, a nevesítőnek bevétel, a gyermekjóléti szolgálatnak bevétel, a kocsmának, dohányboltnak, társkeresnek, ingatlanélenek, idegorvosnak, gyógyszergyárnak, gyógyszertárnak, piroslampásháznak, röviden 40-en húznak hasznot egy 3 tagú családnak a bajából. De nem oldják meg. Egyedül a gyerek, tehát a dolog olyan, mint az Alibaba a gyerek és a 40 rabló a segítők tömege, tehát ezen egy kicsit változtatni kellene, ez egy gyerek ötlet és világújdonság a családmúzeum, mert ilyen még senkinek jutott eszébe. Ugyanis gyerekszemmel nézve a szülők azok ősök. És az ősök azok múzeumban tanulmányozhatók és javíthatók is. Mert a nevelés az tulajdonképpen egy programozás, ha tetszik, ha nem, és abban el lehet követni hibákat, amit vírusnak lehet nevezni, programvírusnak. Egy amerikai könyvnek a nyomán jöttünk rá erre, ők azt mondják, hogy mérgező szülők is vannak, tehát akik olyan szülők, akik rossz érzelmeket kaptak gyerekkorukba, és csomagként azt adják tovább a gyereküknek, és ez nem jó a gyereknek. De jó a gyerek, pszichológusnak jó, akiket felsoroltam idegnek, akik sem találja fején a szöget, hanem így mellé üt. És miért van egy hely, hogy a szöget fején találja egy ütés, belőlük végtelen sokat lehet. Hát ez aztán a nagy ellentmondás, ugye, hogy mi éri meg jobban, mellé ütni, vagy ráütni a szögre. Köszönöm szépen! Én azt tudom mondani, hogy nagyon sok jó ügyért kiállok, úgyhogy nagyon szívesen megnézem, hogy pontosan miről beszélünk, és ha tudok segíteni, fogok. Akkor azok is névkártyát és cseréljük. Jó, meg lehet engem keresni, tényleg. Pál is meg másokkal is. Ez egy gyümölcsöző kapcsolat. Akkor jönnek a kérdések. Jönnek a kérdések. Ismét Fürst Izabella, szeretném kérdezni Horváth Csabitól, bár te most moderátor vagy, hogy ez mondtad, hogy 2 út áll Budapest előtt, a bécsi példa, amit ugye 3 éven belül természetesen nem fogunk elérni. Ugye a német társadalomtudósok szerint 3 generáció kell, tehát ugye az 3 ember ölt, az 70 év. Igen, tehát addigra mi már talán nem is leszünk, mire egyszer majd azt az életszínvonalat elérjük. A másik koncepcióra azt mondtad, hogy legyen Budapest a legnagyobb magyar falu, erről nekem Érd jut eszembe. Mert Érd volt Európa egyik legnagyobb faluja, és hogy ezt, hogyha egy kifejtenéd, hogy ezt hogy érted, hogy legyen Budapest a legnagyobb falu, hát az Érd az nem a legjobb példa erre. Mármint úgy értve, hogy most a párttársadnak a ponta, tudod, a költségterítéses jut eszembe. Az ide kapcsolódik a kopaszokhoz is, hogy kedden reggel Tóbiás úr, igen, kedden reggel Tóbiás úr arra ébredt, hogy eddig nem volt, hogy már nincs kedd óta jogállam. Szeretném megkérdezni, hogy az elmúlt 5 évben hol élt, és konkrétan egész biztos vagyok benne, hogy nem Magyarországon. Szerintem félre sikerült mondatokban most nem érdemes bekapaszkodni, mert ez részben nem is a mai téma, de visszatérve legyen amúgy Budapest a legnagyobb magyar falu. Az Érd kapcsolatot azt nem értem, mert Érd is város, és ma, hát de már nem így van, és ma a legfrekventáltabb magyar falu
az új főváros az ugye Felcsút, de nem akartam én ezzel politizálni, és hát sokan abból, hogy van egyfajta szerepeltolódás, tehát hogy úgy néz ki, hogy van egy falu ebben az országban, ahol lesz metró is, vagy valami hasonló, mert most kisvasútnak fogják hívni, tehát felszíni metró, ami addig fog közlekedni, amennyi ahhoz kell, hogy lehessen rá uniós forrást felhasználni. Ez az egyik oldal. Ennek nyilván következménye lehetne, hogy a kormány átköltözik oda, hogy ugye szó volt arról, hogy akkor hogyan kell Budapestet kiüresíteni, közigazgatását szétszedni, és akkor elmenni különböző vidéki városokba. Ez nem mellesleg sokkal drágább lenne, és hát mondjuk a köztisztviselői karnak az elégedettségét sem vonzaná magával olyan nagy mértékben, meg is állt ez a folyamat. De hogy van egyfajta láthatóság, Budapest 550 milliárdos költségvetéssel bírt még 6 évvel ezelőtt, ez most már inkább csak a fele, és hát nehéz nem levonni azt a következtetést, hogy nem egyformán fontos Budapest fejlődése. Ugye volt olyan, szintén nem szeretnék politizálni, de volt olyan kijelentés miniszterelnöki, aki azt mondta, hogy ő szíve szerint egy vasat sem adna a fővárosnak. Márpedig egy város, ami nem kap vissza a befizetett napi 19 milliárd forintjából annyit, hogy legalább jól működjön, és nem kap vissza annyit, hogy még fejlődni is tudjon, tehát tudjon olyan bölcsője lenni az innovatív vállalkozásoknak, meg egyáltalán az itt lévő inspiráló környezetként, hát az bizony komoly versenyhátrányt jelent, elsősorban a fővárosnak, aztán másodszorban persze az országnak, és aztán harmadsorban a mindenkori kormánynak, de hát ez egy folyamat vége, mint hogyha beteszek az oktatás küldői közé egy botot, akkor még egy darabig elfordul azzal a bottal, és csak utána kezd el recsegni, ropogni és összetörni a rendszer. Tehát most itt tartunk, és nyilván ez most egy folyamat köztes állapota, hogy a főváros egyre lassuló ütemben de romló pozíciókat produkál, és hát van egy kormányzati stratégia ebben, mert hát nem lehet nem látni a stratégiát, erre vonatkozott a megjegyzésem. Ez egy cinikus megjegyzés lenne, én bízom benne, hogy azért ezt az állapotot nem fogjuk elérni, Budapest egy 2 milliós falu lesz Magyarországon. Ja, dehogy is, hát azt mondom, ez hát akkor mondom másképp, 2 út áll előttünk, az egyik út járhatatlan. Én lehetek lázadó? Vagy nem tudom, szóval, hogy ellen szeretnék mondani. Vagy pontosítanám. Én szerintem Felcsút az Budapest. Tehát az agglomeráció része. Az én számomra Budapest nem azt szerint kategorizálódik, hogy egy polgármester, meg egy kerületi polgármester, egy főpolgármester kerületi veszekszik el rajta, vagy hogy 30 kilométerrel odébb egy falu az magát nem Budapestnek gondolja, azért még közigazgatás. Budapest ma egy valamilyen potenciálra rendelkező világváros. A világban világvárosok fejlődnek, így szívják fel a tehetségeket egyébként, és az a kérdés, hogy milyen. Van, amelyik nyersebben, mint a fejlődő ország, Isztambul, egy dübörgő világváros 12 millió emberrel, hatalmas, sok milliós szlammal és szegény negyedekkel, de egyébként abból is jön a városba valami, de szóval sokféle rajzolata van. Az a kérdés, hogy Magyarország nem Budapest vagyvidék, hanem Budapest központú Magyarország van. És az a kérdés, hogy hogyan rajzoljuk meg azt, hogy mi, ezért mondom, szerintem Békés Csaba és Budapest között is stratégiai megállapodásnak kéne lennie, nem országos ilyen hatalmi dolgoknak, hogy hogy tud ez a két dolog együttműködni. Felcsútot meg el kell dönteni, hogy mondjuk Budapest mit gondol a maga Honvács körzetének, és akkor egyébként Fehérvár az nincs olyan marra messze az autópályán. Amikor az ember a Szilikonvölgyben autózik a bérautóval, akkor mondjuk nem Fehérvárig, hanem Siófokig. Tehát az a Szilikonvölgy az nem nagyobb, mint Siófok Budapest távolság. És ezen nem egy ekkora autópálya van, hanem 2 és 2 sáv szélesebb, de lényegében nincs más. És a 2 között úgy kell képzelni, hogy mondjuk Pákozd az a település, ahol az Apple van. És Sukorú az, ahol a Google. És nem sokkal. Tehát a 2 autópályától jobbra-balra, 120 km/h, itt van a világ technológiai iparának most ha ezt nekünk lenne egy álmunk, és azt mondanánk, hogy az Európa egyik technológiai ilyen
habját akarnak csinálni, akkor el kell dönteni, hogy az mennyi hely kell, és akkor Fehérvár rögtön része lenne ennek a koncepciónak, és közte egyek meg mindenki, vagy miről beszélünk, Felcsút. Tehát, hogy ezek ilyen beidegződések, hogy most akkor a Felcsút az a rossz kicsi falu, ahova a rossz király viszi a dolgait, ez a Kisvasút is tudna marha jó lenni, ha abból az jó, most maradjunk a retorika kedvére, ha egy kicsit, inkább csak azt mondom, egyszer mondja már valaki, hogy ez a Kisvasút, az gazdasági értelemben egy milyen kis ekoszisztémának a része. Honnan, hova megy rajta a dolgozó ember, hogy értéket teremtsen. Ha nincs ilyen, akkor rossz beruházás. Ha összeköt két egymással, mondok még egy perc, aztán lekussolok tényleg elnézést, az északi sarkon, Lapföldön, persze valójában nem. Ez olyan, mint nem akarok politikáról beszélni. A Lapföldön így voltam egyszer valamilyen rendezvényen, és elvittek ilyen túrára, ilyen motoros számmal lehetett közlekedni. És akkor csodálatos volt a dolog, 20 perc alatt át lehetett menni így egyik faluból a másikba, és mesélte a túravezető, hogy az a jó pofa, hogy ő így udvarol oda, mert 20 perc alatt ott van abban a faluban. Aztán van 4 hónap az évben, amikor elolvadnak ott a jegek, és akkor ez a 15 perces út egy 2,5 órás körúttá válik. Ez az élet. Tehát, mennyi időt lehet áról bérre eljutni, az egy mobil, ez az infrastruktúra. Nekem az egyek, meg a Budapest, meg ezek kizárólag ilyen infrastruktúrás kérdések, és nem ilyen vallásiak, csak ezt akartam volna mondani. Azért a Silicon Valley-nak is van egy San Francisco-ja, ami mellesleg az egyik legbefogadóbb, meg legsokszínűbb város az egész bolygón. Köszönöm ezt a példát. Hát meg a Design Terminálnak is van egy étterme. Nem a miénk. Bárcsak tudnánk ki. Cégbíróságon meg lehet. Az, hogy nem a tiétek az étterem, az rendben van, de hogy ti már az étteremé vagytok? De csak kérdeztem, van egy nagyon-nagyon egyszerű, fontos dolog. Beszélgető társainkat nem bántjuk. Hát én próbáltam a Simóval, de hát... Őt szabad. Igen. Szóval az nagyon-nagyon fontos dolog, hogy lehet bárki, tehát ugye Magyarország mindenkori miniszterelnöke egy nagyon jelentéktelen ország, nagyon jelentős embere. Ez az alapszabály. Ez nem a tények magas dolgok. És bárki is legyen az, és bármit is gondoljon egyébként a Kisvasútról, meg futballról, meg egy csomó mindenről. Az egy nagyon-nagyon fontos dolog, hogy a világ attól működik, és egyedül ettől működik, hogy minden ország arra törekszik, hogy minél több embert telepítsen be városokba. Ugyanis a város az egyetlen olyan logisztikailag értelmezhető tér, piac, hub, bár akármi, amiben érdemes bevinnem azt, ami nekem a közszemléletem tárgya. Teljesen mindegy, hogy krumplit árulok, vagy eszet, vagy tehetséget, festményt, vagy mit tudom én micsoda. A város az egyetlen olyan logisztikai entitás, amiben ezt érdemes csinálni. Felcsúton se fog tortaboltot nyitni, mert Felcsúton 1200-an vannak, aztán biztos minden napra esik egy szülinap, de az minden napra egy torta. Na most mondjuk innen oda autózni, meg vissza, lehet elmenne a profit tortából, lehet rendelnek olyan nagyot, ugye, gondolom vannak olyan torták, amiből kiugranak, remélem csak. Ez egy újításunk lett volna, hogy próbáljuk fűzni a kisasszonyt, hogy nekünk van egy újításunk, hogy a Simó meg egy kiugranánk a tortából, és hogy szerintünk ez teljesen új. És hogy erre esetleg erre talán van igény. És hogy a Gyuri tud is egy kockázati tőke befektetőt, akkor esetleg a pénzt. Én meg meghirdettem. És már csak nektek kell hozzá beletenni valamit, és mindenki pól. Szóval az a helyzet, hogy Budapest az egy tehát
Budapest ez egyetlen városa Magyarországon, több miniszterelnökkel kialakult már köztem és a miniszterelnök úr között a vita, viszont Magyarországon több mint 300 város van. Ezt én vitatom. Tehát itt van például Budakalász, Pomáz, nagyszerű, közel lakom, de szóval, hogy az, hogy ennyi város nincs. Egy darab város van, egy, és ez a szerencsétlen nyomorult Budapest, ami egy irodalmi kérdés, ezt én még nem tudtam értelmezni, mert nekem nincs annyi iskolám, de... Van még egy nagyváros. Melyik? London. Igen, tudom, London, meg Cleveland. Igen, ezeket tudom, de szóval, hogy ez az egyetlen olyan hely, ahova érdemes hozni valamit, mert elégséges ember van ahhoz, hogy A. rátaláljak arra, aki megveszi, B. rátaláljunk ketten vele azokra, akik egyébként a cuccot meg fogják venni. Mert több nincs. Elnézést kérek, uram, bocsánatot kérek. Kell mennünk? Jó estét kívánok! Jó estét! Nagyon nagy szívességet szeretnék kérni, megmondom őszintén, kint vagyok az utcán és éhes vagyok. Ha tudnának segíteni egy pár forinttal, nagyon szépen megköszönöm maguknak. Bármennyire 10 forinttal, 20 forinttal, tudjak meg egy kis ennivalót magamnak. Ön egy agilis tündér, uram, hogy megszervezem a kijáratnál. Csak adja, hogy ennek vége legyen. Bocsánatot kérek, nem akartam szemtelenkedni. Nem, én sem. Tényleg egy pár forintot akartam. Én megszervezem, hogyha megvár ki, minket kívül bejáratnám, mert ez itt egy rendezvény. Nagyon szépen köszönöm. Az úr áldja meg. Na, igen. Hát most már megáldott engem az úr, úgyhogy nekem már jó. Igen. Parancs. Ha Budapest a magyar gazdaság motorja, és ugye azt tudjuk, hogy a költségvetés le van szedelve, nem véletlenül, most nem mennék bele a politikai okokba, akkor azt szeretném megkérdezni, hogy arra a kockázati befektetésre, amihez lenne szükséges, hogy az Magyarország úgymond egéről és a magyar gazdaság feje fölül elhárítsuk azt a legnagyobb kockázatot, ami ugye diszkutálva van, hogy Fidesz-KDNP-nek hívják, arra miért nincs befektető? A ellenzéki oldalon kérdezem, hogy miért nincs befektető, mert én nem találtam, hogy saját vagyonomból finanszíroztam a főpolgármesteri kampányt, és itt van egy nagy, vastag, zöld dosszié, és nem igazán találok rá befektetőt, hogy az Európai Bíróságon lejátszom a meccset, és nemzeti színű vassekével szántsam be a Fidesz-KDNP-t. Kedvencem, hogy az ilyen kérdésekkel nem akarok politizálni felülésre. És ez a nem akarok politizálni kérdés. Én tényleg nem akarok politizálni. Akkor miért ragaszkodsz a Mert a kockázati befektetők nem akarnak befektetni. Szóval tehát a tőke kockázattal foglalkozó vállalkozó nevében nyugodtan mondhatom, hogy ebből nincs haszon. De hogyha a magyar gazdaság motorja, ugye Budapest, a költségvetés le van szedelve. Nem közvetlen a haszon, tehát azért ott mégiscsak, igen, csak ott mégiscsak van egy közvetlenség, hogy szerződik az ötletgazdával, aki kreatív, rendelkezik az ötlettel, még akár a megvalósításhoz szükséges erővel is kiegészíti, és neképpen a szerződés végén várja, hogy megkapja a megfelelő jutalmát. Ebben az esetben ez egy megfelelő nagy áttétű konstrukció és szerződés lenne, tehát azt gondolom, hogy ez nem a befektetői kockázat kérdése, vagy a kockázati tőke kezelésének kérdése, hanem mindenkinek van egyébként egy ilyen bizonyos befektetői tőkejegye, és ezt 4 évente használhatja. Ha meg nem használja, akkor ez az ő hibája. Akkor 60%-nyi Budapest hatalmas véget azzal, hogy nem ment el szavazni. Igen. Én lefordítom a saját nyelven, lehet, hogy nem ez volt a kérdés, de tényleg a politikához nem is nem jól értek. Ez nem politikai kérdés volt, egyébként ez baromira gazdasági kérdés. Tudnék, ezt a fideszes fiúk is tudták régen, hogy ha pörög a gazdaság, akkor lehet szociális problémákat megoldani, és ugye mondja, hogy nem szeretne, nem jó az a pénz, amikor a vállalkozók vannak kitömve, és most itt a kitömött barbárok, ami hasonlatot hozok ide rögtön. Most már nem az osztrákok a kitömött barbárok, hanem például a Mészáros Lőrinc nevű Stroman úr, a sikeres gázszerelő van, ugye közpénzzel meg Európai Uniós állampolgárok pénzével kitömve, és akkor ez ne legyen minta egy gyereknek, tehát ne játszon az udvarban. Szóval én lefordítom ezt, jó? Egyrészt az én szakmámban nagyon fontos az, hogy a
pirosat pirosnak mondjuk, ez egy politikai kérdés. Miért nem takarítja valaki el a Fidesz kormányt a helyéről, ahogy kérdezi, a Budapest egéről, ez egy politikai kérdés, mert ők egy úgynevezett politikai párt. Ha az a kérdés, hogy az üzletnek jó-e az, amit a jelenlegi kormány gazdaságpolitikaként, Budapest politikaként, vagy más, én ilyen old school nyelven tudom ezt mondani, akkor én erre azt látom, hogy az tényleg igaz egyébként az, hogy a vagyonok, meg az üzletemberek, főleg a világnak ezen a részén, de általában is, nagyon politikasemlegesek. A vagyonok megőrzését, a maguk dolgainak, ahhoz a politikához csapódnak, amelyik a maguk dolgait őrzi. Ezért ma Magyarországon úgy látom, hogy kétféle nagy stratégia van. Az egyik, amelyik nem tudja összeegyeztetni az elveivel azt a gazdaságpolitikai vagy bármilyen más dolgot, amit a kormány csinál, ezek visszavonulnak, és vagy egy befele forduló, ahogy működő lokális bizniszt csinálnak, vagy elmennek külföld fele, kockázati tőkeként is azokat a vállalkozásokat, olyan dolgokba fektetnek, amiknek a bevételei vagy az üzleti modellje nem a magyar gazdaságban, vagy a magyar fogyasztókban, ez egyik. A másik pedig kényszerből vagy önként részt vesz ebben a redistributív protoszocialista modellben, amelyik nagyon erősen az állami, már most a szocialistát itt abban a múltbeli értelemben, az állami újraelosztásban való helyezkedéssel. Ez a két nagy üzletemberi modell van, kicsibe is, meg nagyba is. Az egy érdekes, és itt jön, amit a Csaba mond, úgy tűnik, hogy a többségük túl kockázatos befektetésnek látja azt, hogy egy hosszabb távú haszon reményében, rövid távon a piaccal és a meglévő gyakorlatokkal szemben kockázatot vállalva valamilyen módon konfliktust vállaljon a hatalommal. Ez ma a helyzet. Szerintem, és az már tényleg ez egy leíró dolog, azt nem tudom, hogy ez kell-e lesz, nem, de így működik az üzlet. Ha nem mondanak nekik érdek alapú haszon logikákat, ez lehet érzelmi is, de valamit, amit elhisznek, akkor azt fogják csinálni, mint ők vagyok, tehát a saját érdekeik például nem helyesnek tart. Csak egy Széchenyivel válaszolni erre a vezetésre, és akkor be is fejeztem, a magyar jövő bíbor színű távol, ha nem sikerül a lelki függetlenek számát szaporítani. Tehát én itt most nem kifejezetten ideológiákról beszéltem. Viszonylag nem csak azért mondom, hogy én is bölcsész vagyok, tehát egy nyelvet beszélünk. Itt a gazdaság és a politikai... Én is arról beszéltem, hogy a gazdaság az nem lehet a politikai ideológiáknak a játékszere. A budapesti közlekedés és a budapestiek infrastruktúrája és jóléte nem lehet a Fidesz-KDNP-nek hosszú távú stratégiai célja, mert egyébként Demszky Gábor előző főpolgármester, aki a Budapest modelljövőben kifejlesztette, csak nem lett sikeres, pedig megírta angolul, megírta magyarul is lehet olvasni. Pontosan tudta, hogy aki a főváros, azért az ország érti. Tehát, hogy amikor tőlem a diplomat kollégák azt kérdezik, hogy az ellenzék hogy veszíthette el Budapest, akkor felmerül a kérdés, hogy szeretné megkérdezni Tóbiás urat, aki ugye nem találkozott az ellenzék jelöltjével, Falus úrral, és akiről kiderült, hogy neki nem voltak se politikai, és ő maga mondta, hogy gazdasági ambíciói sem. Szeretném megkérdezni tisztelet, hogy a magyar ellenzék hogy jelölhet egy olyan főpolgármester, akinek nincsen, nem politika, ez nem politika, de hogy jelölhet egy olyan főpolgármester, akinek nincsenek gazdasági ambíciói, holott a Fidesz-KDNP pont a gazdasági ambíciók, politikai ambíciók. A gazdasági ambíciókkal válolt a Falust, hogy neki nincsenek politikai, csak gazdasági, erre mondta Falus, hogy neki gazdaságiak sem volt. Nem is ő volt a jelölt, ha jól tudom, a szavazólapon. A szavazólapon nem ő volt a jelölt, de szerintem ezzel lépjünk ezen túl. Azért összességében akkor elfogadhatjuk azt, hogy ez egy nagyon nagy terület, már a startupok világa, a kreatív ipar és Budapestnek egy komoly potenciált jelenthet, mint ahogy azt is, hogy, és ebben én is egyetértek, hogy Budapest nem Budapest közigazgatási határánál végződik, hanem
Hát, ha szűken veszünk és mondjuk európai értelemben, akkor mint Budapest és régiója, ez egy 80-100 kilométeres sugarú kör, és ez így is van. És Budapest nyilván azzal a 3-3,5 millió munkavállalóval együtt tud sikeres centrumban hubbá válni, amely sokszor agglomerációra, tehát azon túli világként, még Székesfehérváron túli világként is lehet értelmezni. Tehát ez Budapest tőkéje, ha úgy tetszik, tartalék. De hát ehhez kell egyfajta szemlélet, hogy ezt megvalósítsuk. Egyébként a vállalkozásokat szerintem nem kell felelősíteni semmiért, mert a vállalkozások alapvetően hatalompártiak és jó szabályozáspártiak. A jó szabályozáshoz valójában mindig egyszerűsítés kellene, hogy jelentsen, hogy az ő működési környezetüket ne determinálja, hanem lehetőleg csak kövesse le annyiban, hogy mondja meg, hogy mi az elvárása. Ez lehetőleg ne befolyásolja az alapüzleti modellt, ez csak nyilván az adópolitikán keresztül és kevésbé a szabályozókon keresztül jelenne meg. Tehát nem az állam feladata megmondani, hogy akkor most tortát kell csinálni, vagy pedig informatikai cégeket létrehozni, ezt a piac hozza létre. De ebben a kreatív iparban mindenkinek a saját környezetében kell tudni helytállni. És hát itt, ha az állami szerepeket nézzük, akkor ennek ugye a közös konszenzus alapján mégiscsak az oktatásból lenne meg a gyökere, hogy tudatos polgárokként már a kisgyerekkortól, akkor még a pénzügyi alapismeretek, én emlékszem erre a saját gyerekkoromban az első versenyre, meg az első takarékbélyegre, tehát hogyan kapta meg az ember azokat az alapokat, hogy hát ha van 100 forintom, azt nem feltétlen azzal kezdődik, hogy elköltöm, és akkor utána arról beszélek, hogy elköltöttem, hanem akkor hogyan lesz abból egy kicsit több, hogyan gondolkodok, hogyan válok tudatossá, és ebből hogyan következik az, hogy felnőttként sikeres vállalkozó vagyok, és mondjuk bármilyen területen, de megállom a helyemet. Tehát valahogy azt gondolom, hogy itt kezdődik, és a sikeres kezdetek fontosak, mint ahogy az is fontos, hogyha utána valaki felnőtté válva rendelkezik egy jó ötlettel, akkor annak legyen meg a megfelelő innovatív terepe, ahol ezt ki tudja bontani, és még segítséget is talál ahhoz, akik ezt az ötletét, elképzelését segítenek kibontani. Nyilván a Zsoltnak is igaza, hogy a 28. vagy a 28 000. Jó megosztó csatornára, hát mondjuk, hogy a piaci igények alacsonyak, viszont a marketinggel bármi képes kitölteni olyan piaci űröket, amelyek nem léteznek a marketing nélkül. Így van. Szeretném megköszönni a vendégeinknek a végére azért mégiscsak egy varázsbeszélgetésé alakult azon, hogy előremutató víziót, és a vendégeinknek, hogy velünk tartottak. A következő alkalom közel egy hónap múlva, ami szintén egy érdekes témával fog foglalkozni. A megélhetés egy másik fontos területéhez, a lakhatáshoz kötődik, ez pedig maga a csok, ami sokat segíthet. Kérdés az, hogy pont erre is így van-e szükségünk. Ez azért is érdekes az innovációs iparhoz kötődően, mert hogy azért a szilikonvölgyben, most mindegy, hogy szilíciumban, szilikonvölgynek nevezzük, az nagyon fontos momentum, hogy oda lehet-e költözni, könnyen lehet-e oda költözni, mi van az előző lakásunkkal, tehát hogy mi a megoldás, és erről fogunk beszélgetni, és hát természetesen vissza fogunk azokra a témákra is térni, amelyek aktuálisak, ilyen az egészségügyi és oktatás. Úgy látom, hogy egy darabig még nem kerülnek le a napirendről, sok más napirendről se. Én köszönöm, hogy eljöttek, köszönöm a beszélgetést, és bízom, hogy a következőn is résztvevőként számíthatunk rá. Még egyszer az előadóinknak pedig egy nagy tapsot kérek.